boys. Let's go see everything. Work hard, have fun. Let's go. Kedves nézők, kedves hallgatók, Vakoldal 11, és nagyon sokan vagyunk, sose voltunk még négyen, nem? Még nem. Igen, négyen még sose. Gebei Péter, Fodor Attila, Vörös András, és mai vendégünk Fényi Barnabás, aki mindjárt. Most már kezdje Barni mondani, hogy ő mi mindent csinál, vagy először még beszéljük meg Dománt? Hát beszéljünk mindenről is, de hogy Barninak örülünk, mert Barni egy olyan rétegét, vagy egy olyan szegmensét mutatja majd be nekünk a jégkorongnak. Egyébként tudjuk, hogy vannak játékosok, tudjuk, hogy vannak játékvezetők, akiket nem szeretünk, és hát vannak azok, akik benn ülnek ott a zsűri fülkébe, vagy fülkének nevezett valamibe, és ott dolgoznak, akik nélkül egyébként nincs jégkorong. Tehát, hogy ezt senki nem, mindig elfelejtjük, és majd Barni ezt a részét mutatja be. De igen, előbb térjünk más témákra, úgyhogy üdv nálunk. Sziasztok, és köszönöm szépen a meghívást, és köszöntöm a nézőket, hallgatókat. Örülünk, hogy itt vagy. Na hát akkor a legörömtelibb híre a magyar jégkorongnak ugye nyilván Szomgot Domán draftolása. Örülünk. Gratulálunk. Kicsit, igen, gratulálunk Dománnak, és hát ahogy ő is nyilatkozta, azért most jön majd a nehezebb időszak, még több munkát bele kell tenni ahhoz, hogy ez az álom ez valóra is válhasson. Igen, és azt gondolom, hogy most kilépett a fényre, és most látják, figyelni fogják, és tényleg boldogság, tehát tök jó látni, amikor valaki egy Buffalo mezből nyilatkozik, meg sapkába, azokkal abba a közösségbe, ahol ő megjelent, és szerintem ez a magyar jégkorongnak abszolút nagyon-nagyon jót tesz, hogy kikerültünk erre a fényre, és hát nagyon sok sikert kívánunk neki, mert innentől kezdve tényleg, hogy Ati mondod, ez szerintem borzasztóan kemény lesz neki, és hogy innentől kezdve tényleg minden mozdulatát, éjjel-nappal szerintem figyelni fogják Dománnak, akire nem nyomás helyezve, hiszen eddig is nyomás alatt volt az elmúlt években, de tényleg reményünk az, hogy végre eljut valaki oda abba az álomba, amit kergetünk magunk előtt évek óta. És akkor ha már nyomás, mert ugye azt beszéltük adás előtt, hogy Attila és én, akiknek ugye senki ilyen nem jégkorongozik, se gyerekkel, se szülője, senki, ugye mi mondhatunk egy olyat, hogy, és ez ugye egyáltalán nem Domán felé kritika, vagy a család felé, vagy bárki felé, hanem inkább a marketingje az egésznek, hogy a Hockey Trollon azért volt egy ilyen nagyon szép kis videó, aminek az a vége, egy Béláim túltoltátok, és én is írtam nektek a közös chatbe, hogy a zenei világban is rengetegszer megtörtént az, hogy amikor valakivel már az RTL úgy csinál interjút, hogy a világhír kapujában, akkor az nem szokott összejönni, és hogy itt inkább az a kérdés talán, hogy azért nem volt egy kicsit sok, most az, hogy kinek mi az ízlése ebben, az egy dolog, de hogy pont a nyomás, amit mondasz, hogy amikor valakinek már úgy előlegezik meg egy nem szakmai közönség előtt, tehát nem a jégkorongos berkekben, hanem egy RTL-en, hogy ma itt az NHL-esünk. Én azt gondolom, hogy nem azzal van a baj, hogy az RTL-en, a 24.hu-n, és akkor nem akarok reklámozni, gyakorlatilag minden fórumon ez megjelent, ez a hír. Igen, ez még jó is, mert legalább szó esett jégkorongban. Így van, és ez tök jó, hogy a magyar átlagemberben az marad meg, hogy lehet egy NHL-esünk, remélem nem mindenhol úgy volt megfogalmazva, hogy van egy NHL-esünk, hanem lehet egy NHL-es játékosunk, hanem inkább én azt gondolom, hogy a Magyar Jégkorong Szövetség részéről, amit a Facebookon csináltak, az volt egy picit talán sok, hogy minden órában szinte jött egy hír Dománról, hogy Domán fölvette a jobb zokniát, aztán fölvette a balt, Buffalo logó volt rajta, hát ez egy picit talán sok volt, mindamellett, hogy valószínűleg, hogyha az én gyerekem lenne, mert ugye a Magyar Jégkorong gyermeke egy picit Domán, akkor én is baromira örülnék, és minden pillanatomat annak szentelném, hogy mi történt most vele. De ez csak egy privát vélemény, nekem szurkolóként egy picit talán sok volt. Ha nektek sok volt, szerintem egyébként igen, ez elkönyvelhetjük, hogy részemről is én azt gondolom, hogy nehogy kontraproduktív legyen valamikor a túl soknak a marketing meg a reklám, de egyébként az meg egy jó dolog, hogy nyáron tudtunk beszélni a jégkorongról, nyár közepén vagyunk, pont 40-41 fok volt Budapesten, és a jégkorongról szólt minden. Ez a része szerintem rendben volt, meg az a része is rendben van, amikor Domán vagy a Buffalo kiad valamit, az valóban, hát az hogy már a kisboltos, a fodrász, meg a barber, meg mindenki gratulál neki, szerintem
ez kicsit túl lett tolva, de gyakorlatilag igen, megérdemli, meg elért valamit. Túl vagyunk rajta, amúgy Túl vagyunk meg. rajta, itthon van már azóta domány, készül és csinálja a dolgát. Ráadásul, Továbbra ha is minden szerintem- jól megy, akkor ti ugye tudtak vele beszélgetni. Igen, majd tervben van a két kis, vagy hát 2 vonal. Majd ott kérdezzétek meg, hogy ő hogy élte. meg. Hogy élte ezt meg, és fogjuk tőle kérdezni, persze. Barni, te mit gondolsz erről a jelenségről egyáltalán? Maga a jelenség nyilván újdonság volt Magyarországon, tehát hogy így a közelmúltban nem nagyon volt ilyenre példa, hogy ugye valakit ledraftoljanak. Ilyen szempontból ez mindenkinek újdonság volt, szerintem így a magyar médiának is. Lehet, hogy ez okozhatta picit így azt, hogy a szövetség részről ez picit túlszaladt, de alapvetően meg óriási teljesítmény és óriási hírértéke van, meg tényleg büszkeség. Tehát ilyen szempontból meg azt gondolom teljesen jogos. Nyilván itt nehéz megtalálni a jó arányokat, meg a mércét ezzel kapcsolatban. Hát pláne, hogy amikor utoljára ilyen történt, akkor nem nagyon volt közösségi média. Mert Nem volt social még media. Internet igazatok se van, nagyon. Tehát nem az RTL Fókusz, meg a nagy lapok volt sok. Egyébként én emlékszem, akkor az Ivivel nagyon túltolták. Na, igen, másfélszer még esetleg. Másfélszer. De hogy mondjuk Barni generációja igazából erre már semmilyen szinten nem is emlékezhet. Peti mesélt róla. Igen, esetről volt egy ilyen. Nem spoiler, mert ha minden jól megy, mire ez az adás megjelenik, addigra megjelenik egy beszélgetésünk Vajádival. Amikor őt leigazolta az Iowa, vagy ugye kapott egy 2 éves entry szerződést, akkor nem volt ez ennyire, pedig azért akkor, ráadásul a Vajádi esetében az azért volt nagyon nagy szó, mert ugye ő nem volt draftolva, Igen. ő effektív kapott egy szerződést az Iowa-tól, tehát, vagy a Minnesota-tól pontosabban. Minnesota-tól, igen. Hát de az meg tök jó, hogy akkor azért ezek a dolgok mégiscsak történnek, tehát valahol aztán majd persze hát lesz, ami lesz, és látjuk, hogy reméljük, hogy majdnem 24 év múlva lesz a következő olyan alkalom, amikor ilyen örömteli hírekről beszélhetünk, de hát ott vagyunk az A csoportban, és nem csak válogatott szinten, hanem officiating coachok és zsűri elnökök, és tehát, hogy ilyen, hogy mondjam, nem is háttérmunkás, mi a jó szó erre? Egyáltalán mi a te hivatalos Mi vagy te? titulusod? Hivatalos titulus Result Manager névre hallgat, tehát eredménymenedzser magyarra fordítva. Nyilván ennek magyar megfelelője nem nagyon van. Én ezt úgy szoktam lefordítani így magyarra, hogyha valaki kérdezi, hogy mi ez, hogy versenybíró ellenőr, de azért ez így nagyon egy lebutított verziója ennek a történetnek. Én mindig 2 részre szoktam bontani, de ezt majd picit később jobban taglalgatjuk. De igen, tehát ez mind a szövetségnek, mind szerintem Magyarországnak egyébként egy jó pedigré, hogy egy ilyen pozíciót is ki tudunk tölteni. Officiating coach mellett, millió játékvezető mellett, ugye, illetve nem én vagyok az első magyar, tehát nekem volt egy elődöm, Dunóivárosi származású, ugye Polányi Tamás. És Nyilván rokon. Nyilván rokon. Édesapám testvérének a fiatal. Így van, hiszen egész Dunajváros olyan pici, hogy mindenki Igen, valakinek a valakinek a valakie, valakie. látszik is a fejeteken ez a mindenkivel párosodott. Igen, úgyhogy ő volt előttem, és pont egy olyan érdekes helyzet alakult ki, hogy ő már így nem nagyon tudott vállalni eseményeket. Én akkor kerültem be a rendszerbe egyébként egy teljesen véletlen által, akkor még játékvezetőként, tehát ez egy ilyen okokozati kapcsolat volt, hogy ide el tudtam jutni így a mai napig, hogy A-csoport, olimpiák, divíziós világbajnokságok, minden, de mindez egy tényleg puszta véletlen, egy pozitív Covid-teszt eredményezte ezt. Mert hogy? Meséld el. Mert hogy azt hiszem pont a Tamás volt kiírva egyébként erre az eseményre. Én ugye 10. éve vagyok játékvezető, vonalbíróként voltam nemzetközi szinten is, kontinentálkupán, világbajnokságon, és a kontinentálkupa volt az első eseményem, egy magyarországi budapesti kontinentálkupa, és oda is érkezik result manager, és azt hiszem pont a Tamás volt egyébként kiírva rá, ki más, mint ugye a magyar, és Tamás egy pozitív Covid-tesztet csinált, vagy valami ott a Covid-tesztjével történt, és a jelenlegi főnököm az IHF-nél akkor még nem volt nyilván főnök, hanem egy result managerként funkcionált ő is, szlovák származású hölgy, ő épp hazaérkezett Zürichből Szlovákiába, és szóltak neki 11-kor, hogy a 2 órás vonattal indulás van vissza Budapestre, mert hogy holnap kezdődik egy kontinentálkupa, és nincs rá result manager, és így találkoztam a jelenlegi főnökömmel, és maradtunk kapcsolatban, mert akkor én már dolgoztam a Magyar Jégkorong Szövetségnél, mint a versenybíróságnak a vezetője, és így kezdtem el felderíteni ezt az ágazatát így a nemzetközi terepnek, hogy tulajdonképpen mi ez, amit ő csinál.
Azt tudtam, hogy a versenybírókkal fog foglalkozni, és akkor így tudtam neki egy picit, nem is az, hogy segíteni, hanem így közelebb kerülni egymáshoz, kik lesznek a versenybírók, kikre kell figyelni, mire kell figyelni. És igazából így indult el ez a vonal. De ami nekem egyből szöget üt a fejembe, hogy hány éves volt, most vagy 24, akkor hány éves voltál, ekkor 17? Hát nagyon Nézzük fiatal Petire is. volt, mert ugye azt ne felejtsük, hogy a Barni akkor ott ült az irodában, sose felejtsük, hogy Peti mi legyen. Most van ez a Rizáld, de azért elkezdődött a nemzetközi karrierje, hiszen akkor már Continental kupán dolgozott, mint vonalbíró, hogy melyik lenne a jobb, legyek vonalbíró, és akkor nyomulok Közben itt. még jött a váltás. Közben jött a váltás, vezetőbíróba akart menni, és akkor egy fiatal vezetőbírókat építjük be az Erste Ligába, hogy akkor jó leszel vezetőbírónak, végre fiatal vagy, és most egyébként egy ilyen jó lenne pont egy ilyen fiatal vezetőbíró az Erste Ligába. Tehát, hogy így, és hogy hezitált, hogy mi legyen. És hogy a realitás az akkor az volt, hiszen akkor még azért volt eléggé sok vezetőbírónk fönn nemzetközi licenszel, hogy a Barninak közben azt kellett mondani, hogy figyelj, ez úgy néz ki, hogy ez be fog válni, tehát menj jobbra. Aztán ez még mindig ott lesz, meg ott van neked a mai napig a játékvezetés, mert ugye a Barni játékvezető is, tehát hogy persze neki Hogy ez a vonalmat kettő kapcsol. megy egymás mellett. Igen. És hogy ezért van az, hogy most meglöktem a karrierjét, tehát egy jó rizsát lett. Meg ugye az Akkor ő is, unokatesó covidos lett direkt, szóltam is, hogy nem. Úgyhogy egyébként igen, ez van a durva, hogy akkor szerintem 17-18 lehettél, amikor így döntött. És hogy akkor ezek szerint ez a két dolog, ez megy párhuzamosan, mert pont azt akartam kérdezni, hogy innen egyébként van-e visszaugrás a játékvezetésben, de akkor nem is kell, hiszen ezt Igen, igazából ez nem visszaugrás, hanem ez párhuzamos haladás. Tehát, hogy igen, itt ilyen 17-8 lehettem, de azért ez itt nem itt kezdődött még el, tehát itt egy 2 éves időintervallum az úgy kiesett ebbe a szervezkedés, intézkedés, hogy akkor bekerüljek, valóban mi legyen, hogy legyen. De hogy tehát ez a játékvezetésre nézve nem azt jelentette, hogy azt eldobom, vagy abba hagyom, csak a nemzetközi szintet limitálom, nevezzük így, mert viszont nemzetközi szinten játékvezetőnek is lenni, meg result managernek is, az nem volt lehetséges az IHF részéről. És ennek kellett az első lépésnek lenni, hogy az akkori B-s vonalbírói licenszemet azt visszavontuk. Ketté tépte Peti, kidobta az ablakon, és ekkor álltam át vezetőbíróba. Tehát ez akkora fájdalommal nem járt, mert előbb-utóbb úgyis a vonalbírói licensz az annyi lett volna. Annyi áldozattal járt ez, hogy result managernek bekerültem, hogy nem kaptam vezetőbírói nemzetközi licenszet, amit vagy megkaptam volna, vagy nem. Ezt nem tudjuk, viszont a mai napig Erste Ligában tevékenykedem vezetőbíróként, utánpótlás szinten is. Tehát, hogy ez megy mellette. Akkor nem úszod meg a kurva agyázást, mert ezt is akartam mondani, hogy ez is lehet egy motiváció, hogy tudsz úgy igazán fontos tagja lenni egy rendszernek, hogy valójában senki nem szíd, de hát akkor de. Igen. Világbajnokságon azért nem gyakori, hogy result managert szidnak ilyen mértékben, de azért konfliktusok szoktak lenni ott is, de nem gyakori. Tehát, hogyha erre szoktuk azt mondani, volt egy képzésünk, hogy azért vagyunk menedzserek, hogy menedzseljük ezeket a helyzeteket, ez így hülye hangzik, de amúgy igaz, tehát tudjuk alakítani így a VB-nek a hangulatát, menetét. Tehát, hogy... Kérdezz. Folyamatosan az motoszkál bennem, hogy ugye result manager, majd ebbe belemegyünk szépen a beszélgetés során, hogy mi a fő feladatod, miket tudsz irányítani, de hogyan tudsz egy mérkőzést te ott a háttérből irányítani. Tehát rá tudsz szólni adott esetben a játékvezetőkre, hogy emeljék a szintet, vagy lejjebb vigyék a szintet? Tehát, hogy van ilyen feladatod is? Alapvetően nincs. Tehát, hogy maga a játékvezetés az tőlem egy különálló része a mérkőzésnek. Tehát én, akikkel foglalkozom, az így a mérkőzéssel kapcsolatban az a versenybírók. A versenybírók ugye egy administratív feladatot ellátó mérkőzés hivatalos személyek, ők a játékvezetői döntéseket adminisztrálják tulajdonképpen. Tehát a játékvezető vezeti a mérkőzést, a versenybíró ezt rögzíti, hogy az esemény megtörtént, mikor történt, mi történt. Tehát alapvetően ilyen jellegű kapcsolat a versenybíró, vagy result manager és játékvezető között nincsen, mert a játékvezető vezeti úgy a mérkőzést, ahogy vezeti, és mi azzal dolgozunk. Csak azt követitek le. De akkor hogyan tudod alakítani a hangulatot, menedzselni? Inkább a csapatokkal való kommunikációs hangulat. Tehát ugye ez mind az a része egy világbajnokságnak, meg egy mérkőzésnek, amit így a néző lát. Emögött ugye van a backstage, nevezzük így, ahol ugye a csapatok, a csapatdelegáltak, a officiating coachok, tornaelnökök, ugye chairpersonök,
medical supervisorok, mi mint result managerek, szervezőbizottság, mindenki ott van, tehát ott egy jó közösségnek kell lennie ahhoz, hogy a mérkőzések, maga a világbajnokság legyen az 9 nap, 3 hét gördülékenyen és jól tudjon működni, hogy utána ezt a jó, nevezzük, nem tudom, hangulatot tudjuk prezentálni a 10 000 nézős csarnok felé. Tehát Azt kell tudnotok egy világbajnokságon, amikor a Nemzetközi Jégkorong Szövetség delegál egy chairperson-t, egy IIHF officiating coachot és egy result managert. Ez a 3 IIHF által delegált személy, és egy medical supervisor. Ők 4-en dolgoznak együtt. A chairperson felel mindenért alapvetően. Ezt úgy képzeljétek el, hogy van egy főnök, egy elnök, aki alá van 3 személy berakva. A medical supervisor a sérülések, főleg a fejkontaktoknál, hogy ő engedi vissza esetlegesen agyrázkódott játékos vagy bármit, azért ő felel. Aztán vannak a pontok, amik nagyon fontosak, a pontok, az asszisztok, a csapatok hogy állnak, hiszen alapesetben ugye egy divízió 1A-ba vagy B-be elkezdett, hogy az utolsó alapon mindenkinek ugyanannyi pontja van. Mi alapján fog eldőlni? Én ülök az oldalon, engem aztán semmennyire nem érdekel, mert én a játékvezetőkkel foglalkozok, de egy jó result nélkül, ezt tapasztalásból mondom, ha nem jó result menedzsered van egy világbajnokságon, nagyon meg tudja nehezíteni a dolgodat. Mert mire mi beülünk a direktorátra, addig a fiatal emberek vagy a hölgyek, akik vannak, szétdobálják a statisztikai lapokat, látsz mindent kinyomtatva, minden pontot, minden lehetőséget, a mezeket, ki a hazai, ki a vendég, ugye erről is beszélgettünk, hány hazai, hány vendég kiválaszt. Rengeteg olyan információ van náluk, ami a mi munkánkat, meg mindenkinek a munkáját megkönnyíti. De hány emberrel dolgoztok egy világbajnokságon? Hát ilyen 30 és 50 között kontaktunk van egy VB-n, tehát nem azt mondom, hogy napi, meg meccs szinten, de hogy annyi ember az így beszélünk. És visszakanyarodva kicsit így a játékvezetői officiating coachos részre, hogy nagyon sokszor fordul elő az, főleg így az utolsó napokhoz közeledve, hogy az officiating coach vagy coachok oda jönnek hozzám vagy hozzánk, hogy akkor az utolsó napokon melyikek azok a mérkőzések, amik vagy kiesés szempontjából nagyon fontosak, vagy feljutás szempontjából. Mik azok, amik ilyen kis 4. vagy 5. hely, tehát hogy nyilván fontos a csapatnak, de hogy igen, persze. a továbbjutás szempontjából nem annyira, és akkor ki szokták kérni a mi véleményünket, hogy pontok alapján milyen lehetőségek a kiírás, neki. ugye ehhez rakjuk a kiírás. És ehhez... És mondd, hát Te szoktál ilyet? Abszolút. Hiszen nekünk nagyon fontos az, hogy ki fog, tehát melyik csapat hogy áll, milyen pontszámmal mennek, mik a egyformák a pontok, hogy állnak a gólarányok. És te ez alapján készített fel a játékvezetőket, azok alapján, az adatok alapján, amiket mi kapunk. Tehát az ő feladatuk az egy ilyen kulcspozíció. Hát és ne is mondd, hát én most ezen a VB-n emlékszem, hogy a zürichi szállásnak a kis bejárat előtti teraszán ülve a valamelyik mesterséges intelligenciával konkrétan 40 percen keresztül próbáltuk megfejteni, hogy az utolsó előtti forduló, vagy az utolsó fordulóban a németek hogy mehetnek még tovább, mit kell az USA-nak játszani ahhoz, és hogy az volt, hogy a mesterséges intelligencia hülyeséget mondott. Akkor mondtuk, hogy figyelj, ez nem. Akkor javítom, és lényeg az, hogy azért tartott 40 percig, mert ment oda-vissza a birkózás, és 40 perc volt, amíg ő meg én megfejtettük humán és mesterséges ésszel, hogy akkor milyen eredmény esetén lehet az, hogy a németek mégis tovább mennek. Szóval, hogy ez azért nem olyan nagyon egyszerű. És ezt neki tudni kell. És mindezt mi papíron csináljuk, tehát főleg egy A-csoportos VB-n, ahol sokan van, tehát sok résztvevő csapat van, nincsen erre rendszerünk, nincsen erre Excelünk, semmink, van kezünk, szemünk, agyunk, papírunk, és akkor azon elkezdünk számolgatni. Ezt mind megtettük mi is pont a németekkel, hogy mit kell csinálni a USA-nak, hogy a németekkel valami történjen. De mondjuk egy 6 csapatos VB-n ott van egy kis segítség, Erdi kollégától neki van egy jó kis Excel, ami 6 csapattal mindent is ki tud számolni, de azért ott is kell az emberi beavatkozás hozzá, tehát nem mondja meg azt, hogy mi történjen. Meg a végső rangsort egyébként nem mi állítjuk be a rendszerbe, hanem azt ő maga kiszámolja, de ahhoz meg kell történni a mérkőzésnek, hogy ezt megtegye. Persze. A csapat meg nyilván mérkőzés előtt fog megkérdezni, hogy mit kell játszani ahhoz, hogy feljusson. Mindig azt mondjuk, nyerjél. Annyivel tudsz. Igen. De amit sose fogok elfelejteni ilyen szempontból, tavaly vagy tavaly előtt egy belgrádi világbajnokság, felnőtt női, divízió 3B. Az utolsó mérkőzésnapon, 6 csapatos torna volt, utolsó mérkőzésnapon 1 pozíció volt biztos, a kieső. A többi 5, az 5-ből lehetett első, az elsőből 5, és az utolsó szabadnapon, szerintem reggel 8-tól délután 6-ig, azt számolgattam, hogy akkor a 123. verzióba mi tud történni ahhoz, hogy ő itt legyen, ő meg amott. Szóval... Szeretted a matekot egyébként? Igen, nem, soha.
Mindig is gyűlöltem, sose voltam jó belőle, de ez sajnos része a munkának. Elég egyedi módját kaptam ennek a tanulásának. Első rendes világbajnokság Amerikában női A-csoport. A főnök asszonnyal voltunk ketten, és akkor odaadta a pontokat, hogy akkor ebből csináljak forgatókönyvet, de hogy előtte én semmit nem láttam, hogy mit kéne, hogy kezdjek neki. Adott egy szabályzatot, mert ennek megvan a szabálya, hogy milyen pontok alapján kell milyen lépéseken kell végigmenni ahhoz, hogy végül meglegyen a válasz, hogy a pontegyezés esetében, tehát itt a lőtt gólok, utána kis hármas csoportok alakulnak, egymás elleni, tehát van ott mindenféle lépés. Igen, a minitabellák Igen, a minitabella a legjobb. Még az első lépésnél úgy, ahogy barátságos, de ahogy mész egyre mélyebbre, egyre durvább lesz, mert már negyediket beveszel, az elsőt kilököd, és akkor már ott minden is történik. És emlékszem, hogy ültem a lelátón azon a meccsen, amit nem én csináltam éppen, egyik kezembe a szabályzattal, másik kezembe a pontokkal, középen az én papírom, és akkor valahogy próbáltam kicsomózni, hogy akkor mi legyen. És akkor eltelt egy 3 óra, nagyon boldog voltam, hogy kiszámoltam, minden jó volt, minden jó lesz. Visszamentem nagy boldogan, hogy akkor ezt sikerült kiszámolni, majd kiderült, hogy az egyik 6-os helyett 8-as néztem, és kuka volt az egész. Egyébként, Bocs, volt egy, azt hiszem a 2018-as budapesti divegyás VB volt ilyen, hogy az utolsó játéknapon annyi keresztbeverés volt, hogy az utolsó játéknapon hasonló volt a szituáció, és ugye ott volt az, hogy kikaptunk a britektől az utolsó másodpercekben kapott góllal, és ők, akik eddig azt hiszem a 4. helyen voltak, ők jutottak fel végül, mert úgy alakultak az eredmények. Hogy... Ott volt először, meg szerintem azóta sem emlékszek rá, hogy mind a 2 csapat lehozta a kapust. Mert a szlovén-olasz volt talán, és mind a 2 időt kért, és lehozta a kapust, és mindenki így állt, hogy mi a franc van. Mert ugye mindenkinek csak a rendes játékidős győzelemmel tudott följutni. De nem volt gól. Tehát, hogy az egy ilyen sporttörténeti pillanat de volt. De ugye a legdurvább ilyen szempontból 4 csapatos esemény volt Continental Kupa, az, amin én vonalbíróként voltam jelen, és ahonnan elindult ez az egész témaköröm, a Result Manageri. A képzésünkön kaptunk egy feladatot, hogy akkor ezt a tabellát oldjuk meg az utolsó meccsnap előtt, hogy akkor kinek mit kell játszani ahhoz, hogy ABC ezek történjenek. És nézegettem a csapatokat, mondom, ismerősek ezek a csapatok nekem. És megkérdeztem a főnökömet, hogy ez honnan van ez a tabella, mert ez olyan ismerős. Azt mondja, ezen együtt dolgoztunk, mert ő volt a result manager, én vonalbíró, és teljes körbeverés volt, tehát mindenkinek csont ugyanannyi pontja volt az utolsó meccsnap előtt. És egyébként szerintem, ami igaz egyébként a Resultra, hogy ami igaz a játékvezetőre, szerintem játékosból lesz jó játékvezető, és játékvezetőből lesz jó Result. Mert nyilván van ezen kívül is, mert egy csomó látok nagyon sok az elmélet, de hogy nálunk nagyon sok játékvezető nem érti meg, hogy mennyire fontos mondjuk a jelzés, a szignál, amikor beállunk szembe a zsűri fülkéből, ők ugye néznek ránk, szemkontaktus kell, ezért vannak a jelzések tisztasága. Megtanulni, nem csak belegyintünk valamit és elmegyünk, hiszen ő abból látja, hogy én mit intek be, hogy van egy szemkontaktus, hiszen kommunikálni nem tudunk egymással, csak jelekkel tudunk kommunikálni. És ilyenkor szokott az lenni, hogyha valaki nem úgy mondja, hogy jön a duda, visszadudálnak, az a játékvezetőnek a halála, a közönség meg agresszív. Tehát, hogy szerintem az tud nagyon jó Result lenni, főleg aki veszi a jeleket, aki valamennyire volt játékvezető, de aztán mondjuk ez se igaz, mert aztán van egy csomó jó Resultunk Magyarországon, aki aztán nem volt játékvezető soha. Egyszerűen meg nagyon szereti. Mi a feltétele ennek, hogy egyáltalán Result Manager legyen? Igazából feltétele nincs. Szerintem van egy IQ határ. Ezt megugrottam. Az ott túl van. Tehát, hogy ilyen írott feltétele nincs az IHF részére, hogy ezt kell teljesíteni, meg ennyi tapasztalatnak, meg annyinak kell lennie. Én azt mondanám, hogy a versenybírói tapasztalat az, ami nagyon fontos hozzá, mert ugye itt a versenybírókkal foglalkozunk alapvetően. Tehát, hogyha valaki a versenybírói munkában nem lát bele, meg nincs tapasztalata benne, akkor nem tudja irányítani a versenybíróságot. Másik része, ami nekem mondjuk a szövetségtől jön, így az operatív része a bajnokságok szervezésének, lebonyolításának, ugye már csak a pontok számolása, meg a továbbjutás, meg a kiesés, meg a nem tudom micsoda, tehát ezek. És én mindig azt mondtam annó, hogy a játékvezetési karrierem hozzásegített a versenybírói karrierhez. A versenybírói karrier segített a játékvezetői karriert, mert ez így egyenlítette ki egymást. Tehát ha már a héten a negyedik meccsemet fújtam, már fájt a térdem, nem tudtam lépni, leszakadt ebbe a vállam. A korba érthető. Igen, 4-szer lelőttek, kék-zöld voltam, akkor jó volt utána kicsit a zsűri fülkébe lenni, és kívülről
szemlélni az eseményeket és onnan dolgozni, utána meg jó volt visszamenni. És ez a kettő így építette egymást, és ez is hozzásegített ahhoz, hogy oda kerüljek, hogy resort manager legyek. Na, akkor nézzük meg, ki van a zsűri fülkében, mert én a buta szurkoló, én mindig csak a max azt keresem, hogy ki mondja be. És akkor, amikor látom, hogy valaki a mikrofont a szájához emel, jó, akkor ő mondja be, de hát ott vagytok többen. Hát viszonylag sokan vagyunk, igen. Bár idén pont változás volt ez ügyben, de ezt majd inkább a végén fűzném rá a gondolatmenetre. Tehát az alapfelállás egy világbajnokságon úgy néz ki, hogy van ugye egy jegyzőkönyvvezetőnk. Aki a jegyzőkönyvet kezeli, ugye ő adja ki az adatot a világ felé, ami az IHF honlapon megjelenik. Nagyobb eseményű, hogy a tévéhez megy át az adat, LED falakra kimegy, tehát ugye az az adatnak az atya, ő viszi be a rendszerbe, hogy és hol ezt akkor történt, ő kiállítás valós történt. időben? Mert Az valós időben, Aha. igen. Tehát az IHF szinten erre 6 másodperces időkeretünk van, hogy bevinni a rendszerbe az eseményt. Legyen az gól kiállítás, tehát sokszor még a játékvezető be sem mutatja nekünk, hogy mi történik, vagy nem nekünk mutatja be, hanem csak ugye miután megállítja a játékot akkor, azt már neki figyelnie kell, vagy látnia, hogy ez egy egyértelmű gáncsolás, beírja gáncsolásként. Ha végül nem az lesz belőle, átírja bottalakasztásra, tök mindegy. A lényeg az, hogy egy büntetés történt, az az adat, az menjen ki a honlapra. Világbajnokságon általában már a játékvezetők nem is diktálnak nekünk góllövőt, meg asszisztot, hanem az a versenybírónak a feladata. Ez magyar szinten nem így van, mert ott a játékvezető jön, diktál. IHF szinten már általában csak góllövőt szoktak adni, asszisztot nagyon ritkán. Tehát ez is a mi feladatunk. Most azt honnan látod? Tehát értem én, de sokszor még azt látjuk közvetítésekben, hogy a játékvezető oda megy és megkérdezi, hogy te figyelj, ki volt az utolsó előtti, aki hozzáért? Fönt van egyébként a nagy fülke, ahonnan megnéznek mindent. Ők össze vannak kötve ugye a játékvezetőkkel is, és össze van kötve a zsűri fülkével is egy ember, aki ott ül, mint annak idején Farkas Bertalan egy nagy fülhallgatóval, és hallgatja azt, hogy mit mondanak föntről. Tehát ilyen rossz góllövőt mondok véletlenül, mert ugye ilyenkor az asszisztra mindig van nagyjából 20 jelentkező. És ebből a 20 jelentkezőből hallasz 2 számot, én is, mint a Shrekbe a szamár, de hogy ebben az esetben ugye általában föntről rászólnak, hogy ki a helyes döntés a végén, és akkor azt külön videóval berakják, tehát ez megint egy ilyen adat. Igen, egy átcsoporton nem is a játékvezetőtől kapott góllövő a végleges, hanem amit föntről kapunk a Situation Roomból, vagy erre a feladatra dedikált versenybírótól. De mondjuk ez mind szép és jó, de egy Divízió 3B-n ott ugye várhatjuk a Situation Roomot, tehát ott nem fog szólni senki. Ott erre vagy a jegyzőkönyvvezető figyel, vagy van külön egy statisztikus emberem fönt, aki a gólpasszokat nézegeti, de én mindig biztosra megyek, hogy ne 2 nappal később kelljen módosítani a gólpaszt, tehát én minden gólt visszanézek személyesen. Még lezárás előtt. Ott helyben. Igen. Ez alatt a 6 másodperc alatt. Nyilván. Mert hogy neked olyan videód van, amit ott helyben tudsz visszatekerni. Te ugyanazt nem tudod a visszanézni, amit a játékvezetők néznek, amikor kimennek? Sok esetben igen, de van, hogy nem. Tehát divíziós világbajnokságon nincs is videóbírónk. Tehát ott gólbíró van, piros zászlóval, tekeri a zászlót, kész, ennyi. Ott van egy egykamerás meccsfelvételünk. A-csoporton azért sok kamera befut hozzánk is. Tehát 2 felső, 2 hátsó, panoráma, élőkép a tévéből, puck tracking, kapunk mindent, tehát azért viszonylag sok felől tudjuk nézni a gólpasszokat, de igen. De és akkor mondjuk te, vagy bárki van, aki ilyen szinte adásrendezőként ott így, mert ez mondjuk 8 külön kép. Akkor egy monitoron kicsibe ott vannak. Ezt ugye mi nem adjuk ki senkinek, tehát ezt magunknak csináljuk, de igen, tehát azt váltogatjuk. Tehát nincs nálunk ilyen pult, meg semmi, tehát ez egy laptopon zajlik az egész, ott tudom állítgatni a nézetét. Ez a Vice is rendszer egyébként, és az adja a képet. Na, szóval, hogy akkor van... Van egy jegyzőkönyvvezetőnk, aki adja ugye az adatot. Van egy bemondónk, hogyha már emlegetted, aki ugye a bemondásokért felel. Nagy eseményen, tehát A-csoporton ez általában nem a zsűri fülkében foglal helyet, mert ez már inkább így a show részhez tartozik. Tehát hivatalosan a bemondó az nem az én emberem, hanem az így a show. Na most egy lentebbi divízión milyen show van? Semmilyen. Tehát, hogy én azért úgy szoktam értük felelősséget vállalni, már csak azért is, mert így a bemondáshoz közel áll hozzám, így a magyar versenybírói pályafutásom miatt is, de ők általában egyébként fönt vannak valahol eldugottabb helyen a DJ mellett, vagy akárhol. Akkor van 2 büntetőpad felelősünk, akik ugye a büntetett játékosokat kezelik, ugye a büntetőpadot. Sokan ezt úgy titulálják, hogy ajtót nyitogatnak, hogy kinyit becsuk, azért ez annál összetettebb. Tehát amikor
kizúdul ide 4 játékos, oda 3, meg 6-an elmennek az öltözőbe 5+20-szal, akkor neki azt át kell látnia, hogy ki milyen büntetést tölt, esetleg kinek a helyettesítő játékosa, tehát azért ez annál összetettebb, mint kinyitom, becsukom az ajtót. Kukát is vissza kell hozni a jégről. Igen. Ez egyébként nagyon bele tud keverni egy mérkőzésbe, hogyha van egy olyan eset, hogy rosszul engedik vissza a játékost, nem azt engedi vissza, közve történik benne egy gól, vagy gól szituációban van. Tehát ez egy rossz, én azért mondtam, hogy egy rossz zsűrivel dolgoznod borzasztó tud lenni, hiába fújhatsz akárhogy. A kapcsolat nem olyan, csak úgy tudsz jó játékvezető lenni, ha van jó zsűrid, és tényleg volt rá példa, nekem is a pályafutásomban, hogy visszaengedtek olyat, akit nem kellett volna, nyilván te kapod a fekete leves, tehát nem ő fogja, mert mindenki azt mondja, hogy ő a hülye, akivel nem van 2 karszalag. De hogy valóban, tehát nálunk egyébként ez borzasztó fontos, meg szerintem nagyon nehéz egyébként, tehát nem véletlenül ott állnak szegények, papíroznak, meg minden, de hogy tényleg nálunk nagyon sok ebből a szempontból jól állunk szerintem nagyon. És ők, akik a büntetőpadért felelősek, ők adják a jegyzőkönyvvezetőnek ezt a statisztikát, vagy a jegyzőkönyvvezető magától ezt is ugyanúgy be kell, hogy tudja írni? Hogy ki a kiállított, milyen kiállítás, azt alapvetően a hánykor? jegyzőkönyvvezető kapja egyébként. Tehát a jegyzőkönyvvezetővel kommunikál a játékvezető, és akkor a jegyzőkönyvvezető adja tovább az infót igazából mindenkinek. Mert ugye kell az időmérőnek is, hogy melyik büntetéseket tegye ki a eredményjelzőre, kell a bemondónak, hogy mit mondjon be, meg kell a büntetőpadosoknak, hogy amúgy mi történt, mert lehetsz te akármilyen jó büntetőpados, ha olyan a szitu, kell a játékvezetőnek a szava ahhoz, hogy tudjad, hogy mi történt. Igen. Tehát, hogy most volt egy tömegverekedés, abból én sem jövök rá, hogy most kinek mit adott. Van egy véleményem, hogy én mit adtam volna, mint játékvezető, de az lehet nem az, amit az ad, aki ugye éppen vezeti a mérkőzést. És akkor van az időmérő. Van az időmérő, ő is egy kulcs szereplője nyilván a mérkőzésnek, tehát ő kezeli a LED falon futó órát, ami jó esetben ugye akkor áll meg, hogyha sípolnak, meg akkor indul el, hogyha bedobják a korongot. De azért bocsánat, az egy az egyben a hivatalos óra. Az egy az egyben. Tehát ott igen. A-csoporton van, hogy a Situation Room azért kér egy clock checket, főleg utolsó percekben lejön a kapus, szalad a tized, mikor állt meg, ordít 10 000 ember, nem biztos, hogy hallod a sípot, főleg, hogyha nem nagy tüdővel rendelkező játékvezető dolgozik azon a mérkőzésen. Tehát itt sokszor egyébként nem is a hangot keresi az időmérő, hanem a mozdulatot a játékvezetőtől, meg a játékképét. Úgyhogy ilyen volt Zürichben is, hogy ellenőrizték, volt, hogy pár tizedet visszarakadtak, de általában egyébként sikerült. De volt most egy olyan kellemetlen helyzetünk pont Zürichben, hogy az időmérő konzolnak ez a indító-állító gombocskája az nem igazán akart működni. Tehát a rendszer az sípolt, hogy elindult, de közben nem indult el, szóval az azért úgy kellemetlen. Ott kellett állítgatni, de alapvetően igen, tehát ez a hivatalos időmérő. És akkor ezt is a Situation Room, de mondjuk egy Erste meccsen, ahol nem feltétlenül van ez, ott is van, amikor állítgatni kell, hogy akkor az csak így... Hát megismételt bedobásnál maguktól állítják a versenybírók, tehát az az időmérőnek a feladata, hogyha áll az óra, ő azt jegyezze meg, hogy mi az idő. Tehát, hogy 12-15-ön áll az óra, bedobják a korongot, lepörög 3 másodperc, visszafújják, mert akkor dölt el, hogy ez egy szabálytalan bedobás volt, akkor az időmérőnek ezt észlelnie kell, hogy ez egy megismételt bedobás lesz, és visszaállítja 12-15-re. Teljesen jól tette, hogy elindította, mert lényegében elindult, volna jól is, csak végül nem tudott elkezdődni a játék. Tehát ilyen állítások vannak. És ezt is szokták írni, tudod, ilyen papírra. Hogy... Van, aki felírja, tehát jobb rendszerekben már egyébként van olyan funkció, hogy automatik megnyomok egy gombot, és visszaállít mindent, az összes büntetést, időt, tizedet, századot, ezredet az utolsó megállított állapotára, tehát hogy ezt nem kézzel kell csinálni. Na és ki kezeli a zeneindító, a play gombot, meg a stop gombot, mert oké, a nagyver, tehát van mitől DJ, lesz jó hangulat? nem tudom, de az Erstén meg nincs külön DJ, gondolom. Lényegében van külön DJ, igen? Nem DJ-nek hívjuk, ez egy versenybíró, aki ott ül, tehát hogy aki éppen ezt a pozíciót kapja meg. Általában egy laptoppal, ki milyen programot használ zenelejátszásra, de azért ez nem egy profi DJ-zés, tehát ez tényleg a play. De mindenki legális programot használ, tehát bár kezdve. Arra lennék kíváncsi. Egyébként ez azt hiszem van, bocsánat, mindjárt mondhatod is, csak hogy én úgy tudom, hogy ez van jogosítva ám, tehát hogy van ez tehát azért is szól minden csarnokban nagyjából ugyanaz, mert hogy vannak ezek a kimondottan meccsre jogosított zenék, és akkor az ott legális, tehát nem fog jönni az Artisius, hogy... Ez
Ez inkább hogy... régen volt probléma, amikor YouTube-os feltöltéssel működtek így az utánpótlás meccs felvételeink. Mert volt egy lista, ami tök jól működött. És általában nyáron szoktam frissíteni én is a sajátomat, és akkor szeptemberben elkezdődnek a meccsek, és azt vettem észre, hogy egyik meccsem sincs fent YouTube-on, mert ugye letiltódott, mert valamelyik zene nem tetszett a YouTube-nak. És akkor ez utána ki kellett mazsolázgatni, hogy egyet kiveszek, még mindig nem visszateszem, másikat veszem ki, és akkor így ki kellett találni, hogy melyik az, ami. Most már, hogy nem YouTube-bal dolgozunk, így azért egy fokkal könnyebb, de van egy nagy lista, ami így, én azt mondom, sajnos bejárta az országot, ez úgy nagyjából tőlem származik, tehát hogy ez az én listám. Én nagyon szívesen kiadom mindig a listát, de azért nem szoktam szeretni, hogy ne ugyanaz szóljon mindenhol. Nem gondolkodtál, hogy cseréled a listádat, mert egyébként én unom. De várjál, tehát akkor téged lehet basztatni, bocsánat, azzal, hogy Igen. miért nem Ez szólsz most- Léerra, nem most tudom, ezzel káposztás De ez vagy nem jelen? egy ilyen központi zeneszolgáltatás, tehát hogy így odaadtam most- egy-egy kollégának, De Akkor ez nincs. csiszolhatjuk az Artisiusnak? ízlésért. Tehát, hogy alapvetően, akkor most lebuktunk, basszus. Ja, De hogy ugye te zenész vagy, értesz ehhez a dologhoz, hogy ez, a zenészek abból élnek, hogy mindenhol Hát ebből biztos játsszák. nem. Értem én, hogy ezek ilyen pár Nem, hát ez- másodperces, hogy hívják, tehát ugye, mert azt De egyébként de szerintem ki van, csak nem úgy van kifizetve, hogy mert ez ugye, hanem az van, mint ahogy egy fodrászüzletnek, meg egy benzinkútnak is kell valamit fizetnie, ahol megy a rádió, hanem valószínűleg Biztos, vagy a ilyen csarnok általánydíj. maga, vagy az Valaki adott amúgy fizet, rendezvénynek a Igen, ennek szervezője, van ő befizet valamilyen. egy általánydíjat, és akkor utána, hogyha van playlist, és az eljut az Artisiushoz, akkor az alapján fogják szétosztani azt akkor meg a általány, 6000 forintot, egyébként ha nincs, akkor meg Mondok így általányban. rosszabbat, vannak a divíziós világbajnokságok, ugye élőben megy a kép, veszük YouTube-on, mi is nézzük ugye fönt a kócsok a videót. Fölveszed élőben, még csak megy, majd egyszer másnap vissza akarod nézni, hopp, letiltja a YouTube. Mert ő olyan zene szól alatta, ami nincs rá engedély, tehát nem tudom visszanézni a mérkőzést, letiltja. Ezért egyébként AI zenét egyre több helyen, ilyen divíziós világbajnokság sajnos az AI-t használják, mert az jogtiszta. Viszont tök érdekes, hogy pont tegnap, vagy ma kaptam egy e-mailt a YouTube-tól, hogy a Fussunk Együtt Kislesre még 2022-es Jubjanai eseményünk, ugye az a jótékonysági esemény, az alá be volt téve valami akkor még free-nek dedikált zene, és most valaki jelezte, nem tiltja le a YouTube, csak azt mondja, hogy én, mint Kisles, nem vagyok jogosult ezután a videó után bevételszerzésre, hanem ő, aki a zene tulajdonosa, ő. Tehát nem, értem, hogy letiltja, de hogy a miénket még nem tiltotta le egyiket sem, csak azt mondta, hogy ezért a videóért, vagy azért, amiben valamilyen artisiusos zenét vélt felfedezni, azután én hiába teszek bele 580 reklámot, nem kapok egy fillért se cserébe az, aki jogosult Hát rá. ez finomodik nyilván amúgy is ez a olyan rendszer. embereket kell találni, aki tud énekelni. És akkor ezekben a szünetekben tud énekelni, vagy zenélni. Vagy ott van fejében a Fecó, és ő meg tud orgonálni. Így van. Úgyhogy, Igen, csak mert hogy azért az is nyilván egy érdekes dolog, hogy az tényleg ott véget érjen. Mert az, hogy mikor indul, az most mindegy nyilván a sípszóhoz képest. De az, hogy ne szóljon tovább, azért az fontos, hogy valaki olyan nyomja meg, aki érti is, hogy na most... Hát azért általában ugye megvan így a versenybíró kollégáknak az a komfortos pozíciójuk, amit ugye legjobban és legszívesebben végeznek. Van, aki zenélésben a legjobb, mert amúgy ez nem annyiról szól, hogy play, stop, hanem tehát azért itt ugye mérkőzéshez kell tudni igazodni. Igen, persze. Jó Meg ugye esetben. gyorsan, igen, jobb esetben. meg igen, ugye eszembe gyorsan jutott reagálni nekem is egy gólokra. eset az Erste Ligából, de arról már beszéltünk, amikor fény is volt, meg minden. Ja, igen. meg gól is volt, de hát előfordul. A Gyergyói, igen. Aki dolgozik, hibázik. Persze. Úgyhogy igen, tehát ez alapvetően versenybírótól Aha. származik. És akkor ez most várja, ez volt 4 ember, aki ott ül a fülkében, plusz 2, aki a... 5. Ja, hát a A büntetőpadosok. két pad, a zsűri, az Tehát óra, de meg ők a... ennek az egységnek Igen, a csak ők tagja. nem ülnek a fülkében, Hanem ők hanem állnak. ők úgy állnak ott Igen. mellette. És ki kezeli a videót? Arra van külön emberetek? Már ha van? Videóbíró. Ja, jó, hát most egy ideális esetben. Ideális esetben van videóbíró, van, ahol erre adnak külön személyt, aki a videóbíró gurú, tehát ő ül mögötte, és akkor azon keresztül nézi a mérkőzést. Jelszéből beszélünk. És akkor nyomkodja, úgy hívjuk a tüskét, az egy ilyen jelölő kis pöcök, hogy itt valami történt, és akkor oda vissza tudod ugrasztani a rendszert egy gombnyomással. De mondjuk a legutóbbi magyarországi világbajnokság, ugye volt a női
felnőtt, divízió 1/A. Ott mindenki teljes pánikban volt, hogy én mint emélyhez fogok-e adni videóbíróra dedikált személyt, és mondtam az officiating coachoknak, hogy nem, hanem a videóbíró rendszer mellett ülő versenybíró az olyan személy, aki tudja ezt kezelni, és ő majd segít a játékvezetőknek. Na, ezt nem akarták elhinni, hogy ilyen biztos, hogy nincs, hogy az időmérő fog majd ott segíteni, meg ott matatni nekik. Egy kicsit pánikba voltak, de aztán az első videózásnál rájöttek, hogy működik ez. Tehát van, hogy így 2-1-ben megoldjuk. De van, hogy van rá külön személy. Okosba. Tehát akkor ez tulajdonképpen nem is fix ez a versenybíró szám, hanem akkor lehet... Feladatok vannak. Igen. Hát feladatok vannak, és az a lényeg, Igen. hogy minden legyen ellátva, de adott esetben még 3 ember is meg tudná csinálni, most nem a büntetőzés nyilván, hanem vagy 2 Igen. is, mert ugyanaz bemondhatja, aki az Hát meg nyilván más a létszám egy utánpótlás bármilyen kategóriáján, Persze. mint egy Erste ligán, meg mint egy felnőtt válogatotton. Tehát ilyen kategóriák vannak, inkább nevezzük úgy, és akkor az szerint alakulnak így a feladat A top végzések. kategória, azt gondolom a felnőtt válogatott. Felnőtt válogatott. Ott hányan vagytok? Hát én egy VB-t 12 emberrel megcsinálok. Egyszerre 12? Igen. Oh. Tehát egy mérkőzésen 12 versenybíró dolgozik. Aha. Plusz ami- statisztikusok? Nem, az benne van. Tehát én 12-vel kiállítok egy VB meccset. De ezt úgy mondod, hogy egyébként 16 is elmenne oda, csak elfér. megoldott 12. Igazából 12. elférne, de egy az, hogy a szabályok is így rendelkeznek, tehát a magyar szabályaink, ugye nyilván kifizetés szempontjából. 2, meg nem szeretem az indokolatlan embereket ott tartani. Elég ez. Egy ellenőr szokott velük lenni tartalékként, aki bevethető bármilyen pozícióba, ha valaki odafele leesik a lépcsőn, vagy összetöri magát. De igen. Tehát pont most pár évvel ezelőtt jött be egy új pozíció, az assist statisztikus, ezt a nevet adtuk neki, aki ugye az asszisztokat figyeli. Ez lett volna a 13., viszont kiesett a zene. Zenéről a versenybíró, mert most már DJ-vel megyünk mi is világbajnokságokon, meg nagyobb szövetségi eseményeken, úgyhogy így tudtuk tartani a 12-es. Meg a 13 nem is szerencsés szám. Igen. Az jutott még eszembe, hogy egy csomószor hallani ugye ezt a meccseken is gólkorrekció. Te egy harmaddal később, vagy nem tudom, hogy azt miért fontos bemondani valójában? Az csak egy udvariassági kérdés? Igazából ugye a bemondás sem úgy néz ki, hogy azt mond a bemondó, amit akar. Tehát, hogy ennek van egy IHF szerinti protokollja, szóról szóra leírva, hogy milyen esetben, mikor, mit kell bemondani, milyen sorrendben és hogyan. Ennek van egy magyar verziója, amit használunk ugye a magyar mérkőzéseken, és ebben az IHF protokollban benne van a gólkorrekció, mint olyan. Hivatalosan minden olyan esetben használni kell, amikor változik az korábban bemondott gólnak a szerzője, vagy asszisztjai, de azért ezt nem szoktuk ennyire szögletesen kezelni, tehát hogyha nyilván a góllövő változik, azt bemondjuk, igen. Ha assziszt lekerül, azt nem mindig szoktuk, ha fölkerül assziszt, azt beszoktuk, mert addig nem hagyja végén ugye a játékos a játékvezetőt, amíg nem hallja, hogy bemondták a nevét, aha. Mert azt hiszi, hogy nem iratta át. Ja, na ezért, mert hogy pont ezt nem értette, hogy mondom, most figyelj, második assziszt, most igazából nem mindegy nekünk, hogy nézőnek. Közben tudod, nyugi, be fogjuk iratni, nyugi, várjuk meg a harmad végét. Közben valami történik. Van elfelejt, és akkor jön ki, kezdik a harmad, nyilván neked nem fontos, senkinek nem fontos, de annak a játékosnak, aki ütötte, nagyon fontos, hiszen a szerződésében és egy csomó pontban megvannak a pontok határozva, tehát neki ez nagyon számít, és csak érthető. Abszolút, hogy persze, szól, az érthető. És akkor ilyenkor van az, hogy mondjuk egy papírkán beadjuk, vagy szólunk, figyelj, ír már át a 16-nak, mert neki ez fontos. De van, hogy ez menet közben jön le mondjuk a Situation Roomból egy VB-n, van, hogy még mi vagyunk rajta az ügyön, csak valami közben történik, és kicsit elhúzódik a ellenőrzés. De hogy van ilyen, hogy tényleg, hogy később derül fény arra, hogy valamit kell módosítani. Ja. Az is eszembe jutott, hogy a fogadó irodák ezeket az adatokat ugyanúgy kapják tőletek, vagy nem? Valamilyen szinten amúgy kapják, mert kapják. Viszont már egy Erste ligán is van fogadóirodától delegált ember egy laptoppal, tehát hogyha valaki szemfüles és körülnéz egy Erste ligán, akkor fel lehet deríteni, hogy ki az. Ez nem egy scout, hanem egy... Igen, tehát hogy van. Mert András kérdése arra irányult, hogy megtudnád-e, hogy 8 másodperc helyen az adat nem 6, és akkor a 6-nál ő reagálna egy fogadást. Nem, amilyen kell mennek. Tehát Én egyébként nem szoktam fogadni, de igen, mert ez egy tök érdekes kérdés, hogy azt értékesítitek-e, nyilván nem ti magatok, hanem az IHF vagy a... Szerintem nem a miénket használják, hanem az ő dedikált emberüknek az adatát, mert ő neki ugye rajta van mindig a
az ujja a gombon, hogy most ez a csapat lő gólt, az lő gólt, itt van kiállítás, ott van les, fociban, ott van szöglet. Ő hamarabb nyomja meg azt az egy gombot, mint hogy hozzám odaírjon a játékvezető, bediktálja, az emberen beírja, megnyomja az entert, bemenjen Zürichbe a szerverbe, majd kiküldje a világnak. Aha. Tehát, hogy nyilván használják a mi adatunkat is, de ilyen ott számolás, meg százalékok, meg ilyenekben nem Tehát nem az van, hogy akkor neked van egy külön kimeneted a laptopból, ami aztán a Nem. tipmixhez megy, vagy a tök mindegy, akihez éppen. Egyébként egyre érdekesebb, a Nemzetközi Ékkaromszövetség nagyon sokat foglalkozik a fogadással, hogy ezek a fogadási események, ugye, hogy és nagyon fontos, egyébként nekem, én ezen meglepődtem, hogy a legnagyobb pénzt milyen világbajnokságon teszik fel. Hát az alsóbb régiókban persze. Így van. Én nem Hogy mindig az alsó. Tehát mindig azt gondolja mindenki, hogy a top világbajnokságon mennyi fogadás történik, holott a Divízió 3, Divízió 2, Divízió 4 világbajnokságon a legmagasabb összegekbe fogadnak. De hát ezt úgy képzeljétek, hogy $100 millió forgalma van a fogadási irodáknak. De ugye ott abból a 100 milliókból Nagyon, megy a célzott támogatás játékvezetők felé akár, vagy bármi. Tehát, hogy nagyon-nagyon figyelik. Azért mennek az ez alacsonyabb régiókba, mert ott kevesebb szempár figyeli őket, és akkor könnyebben nagyon-nagyon figyelem érnek. van most a Nemzetközi Ékkaromszövetségben erre, hogy véletlenül sem merüljön fel a jégkorongba semmilyen. Hál' Istennek én nem nagyon tudok, nyilván voltak esetek a régmúltban, még a Molligában, de hogy hivatalosan, hála jó Istennek, én nemzetközi szinten nem is hallottam a Nemzetközi Ékkaromszövetségben ilyenről, hogy bármiféle eset történt volna. Nem, de erről vannak is képzések, legalábbis Igen, minden világban de szerintem sem van nektek nekünk is. Igen. Tehát, hogy Mindig nyári van képzésünkön, ami volt egy pár éve, Igen, mindig van. egy délutánra ide repült az Integrity-s Így van. kolléganő az IHF-től, aki tartott egy 2 órás előadást Igen. ugye a fogadások. Minden évben mindenjéről. kötelező elvégezni. De jó. Tehát, hogy És mit mondanak nektek? Hát ez inkább a biztonsági, hogy kivel beszélsz, kinek nem beszélsz, inkább, hogy kinek Ja, nem. aha. Mit adunk Hogy ki? milyen adatok, mennyire védettek az adatok, amik nálunk vannak. nyilván az, Tehát hogy mi nem fogadhatunk, az ugye az, evidens. az evidens, igen. De hogy tényleg ilyen nagyon elképesztő összegeket mutatott a csaj is, hogy Igen, brutál. hihetetlen. Ja. Hát az... Ura ez. Igen. Nem végül is De érthető. persze van. Csak ugye, bele se gondol az ember, hogy már abból se gondol bele, hogy tényleg 12 ember van ott, aki ezeket a dolgokat És folyamatosan... mennyire fontos egy adat. Igen, hogy milyen fontos egy adat, és hogy tényleg $100 milliók tudnak ezen múlni a másik oldalon. Hogyne. Hát ugye nekünk is van, ugye Szarvi és Tom is eléggé aktívan játsza ezeket a fogadóirodás játékokat, és akkor mondjuk ugye pont Zürichben volt az egyik ilyen sportfogadó iroda, volt az egyik főszponzora a világbajnokságnak, és nekik volt ilyen játékuk, ahol ingyen kuponért lehetett fogadni, nyertünk is vele komolyabb összegeket adott esetben. Meglepő volt valóban. Mi is. Ti szóltatok, és akkor mentünk mi is, és hogy ilyen simán nagyon egyszerű, megtettél 2 darab meccsnek az, hogy ki fog győzni, arra is 30-40 frankokat ott itt simán lehetett nyerni, de hát nálatok Mi ezekből szerintem kimaradunk egyébként. ilyen 200 is volt. Igen. Még a szabadnapunkon is. Igen, mi ebből ugye alapból kimarad mindenki. Persze, aki- jó, De hát akkor sem fogadhatsz, hogyha de mondjuk focira fogadhatnátok? Nem. Még más sporteseményre Semmire. sem. Tehát teljesen el vagyunk És tiltva. hál' Istennek ezek az algoritmusok egyébként elég jók, tehát hogy hiába csinálok valami trükköt a neveddel, meg az e-mail címeddel, meg mindennel, maga az algoritmusok azért eléggé jól lefedezik ezeket, megoldják. Tehát én hiszem azt, hogy egyébként nincs ilyen próbálkozás. Tehát, hogy nyilván mindig az ember magából indul ki, tehát eszedbe se jut, de hogy én hiszek abba, hogy aki ebben a rendszerben dolgozik, Rizsád, játékvezető, játékosok, reméljük, hogy nincs ilyen. Nem is arra gondolok, hogy adott esetben saját maga ellen fogadjon, hogy összeszedek 5-2 percet ezen a mérkőzésen, és azért de jól fog fizetni, hanem hogy egyébként, mit tudom én, tudjuk nagyon jól, Bigi imádja a focit. Nem fogadhat egy Fradi Európa Liga selejtezőre, mert valamit jégkorongozó. valami, Aha. Igen, de egyébként szerintem, ha belegondolsz, akkor azért tehát ideális esetben a fogadásnak az értelme az, hogy legyen valami izgalom az olyan meccseiden is, ahol nem szurkolóként, hanem semleges nézőként nézed. Nyilván más az, aki már szenvedélybetegként űzi ezt, az nem jó, de ott meg alapvetően az van, hogy aki a része a sportnak, annak azért valószínűleg van elég adrenalin ebben az egész dologban, bármit csinál. Meg ahhoz, nekünk hogy megvan azon az, mikor a 500 számoszott forintos korongot be tudod dobni. Milyen izgalmas tud lenni, hogy megveszed az 52-es korongot, és hogy minél közelebb dobjon be. Nekem ez Például, igen. Tehát, hogy tök jók ezek a dolgok. És ezek, ha már ezt fölhoztad, akkor egy olyan kérdés, hogy
neked, mint result menedzsernek mi közöd van-e egyáltalán bármiféle közöd a pregame showhoz, vagy a végén az eredmény hirdetésnél, amikor felsorakoznak a csapatok, és a meccs legjobbja díjakat átadják, ezeket ti szervezitek, vagy ez egy külön biznisz? Itt mindenképp külön választanám a divíziós, meg az A-csoportos VB-ket, mert A-csoporton nincs. Tehát ott van egy 15-20 fős szervezőbizottság, ők intéznek mindent, tehát nekünk ahhoz csak az adatot kell szolgáltatni, hogy kinek milyen díjat adunk, ki lett az első, második, harmadik, külön díjas, és ennyi. Divíziós világbajnokságon azért ebben jobban beleszólunk, legalábbis én mindenképp, már csak a bemondók miatt is. Tehát, hogy a szöveget mi adjuk ugye nekik. Itt ugye alapvetően a chairmannel szoktuk ezt egyeztetni, hogy a chairman mit szeretne, hogy legyen. Mert általában ők adják ugye ezeket a díjakat át, vagy ő szerez valakit ugye a helyi ország szövetségétől, vagy akárhonnan. Van olyan chairman, aki mindig ragaszkodik ahhoz, hogy egybe az utolsó meccs után adjunk át mindent. Ha valamelyik csapat esetleg elmegy, akkor elmegy és majd postázzuk, hanem nem. Van olyan chairman, aki minél hamarabb kiszórja a szabad díjakat, tehát hogyha az utolsó nap első mérkőzésén eldőlt, hogy ők a harmadikak, akkor azt átadatja tulajdonképpen. Ezt chairman válogatja, tehát ezt én mindig egyeztetem velük, hogy ki mit szeretne, hogy szeretné, és akkor ennek függvényében csináljuk meg, vagy akkor, amikor tudjuk, vagy az utolsó meccs után. De így magában a lebonyolításban nem veszünk különösebben részt, tehát azt a chairman átadja, a helyi szervezőbizottság segít neki, mi odaadjuk a szöveget a bemondónak, adatot szintén a bemondónak, hogy kit mondjon be, nyilván a csapatokat előzetesen felkészítjük a direktorált meetingen, hogy mi a felállás, ugye hogy állnak föl, kivel fog kezet, milyen irányba mennek, hogy mennek, de ez meg megint inkább a helyi szervezőbizottság feladata, mint az enyém, hogy ott rajzolgassak nekik, hogy akkor... Bele se gondol az ember, hogy ezt is meg kell beszélni előre. Hát hogy milyen irányba megy a Most a pénz. direktoráton ugye mindent megbeszélsz, tehát minden le van játszva, minden ceremónia, hogy állsz föl, milyen érmek, hogy jönnek, honnan jön az érem. Himnuszokat le kell csekkolják a csapatok. Hogy Az már az első meccs előtt. első meccsel. Azzal És nektek egyébként azt én sem tudom, hogy én azt tudom, hogy a mi részünkről, a coachok részéről ugye a világbajnokság előtt nagyjából 1 hónappal indul a sztori, fölveszem a kapcsolatot a játékvezetőkkel, tartunk online meetingeket, meg ilyenek. Ezt majd egy másik sztoriba elmeséljük. De nálatok hogy működik rizáltként? Tehát amikor kapsz egy kiírást egy világbajnokságra, és a világbajnokság végéig, hogy viszed végig? És mert utána térünk arra is mondjuk, hogy mi működik mondjuk szezon előtt Magyarországon egy Ersztén. Tulajdonképpen ugye a szezonra a kiírást, azt mi is így szeptember környékén kapjuk meg, ti is valahogy úgy. Mármint a nemzetközire. Igen, a nemzetközi kiírást. Csodálkoznék, ha az Erste ligára is akkor kapnátok meg. Tervben volt, de Tervben volt. még folyamatban. Tehát szeptemberben megkapjuk a kiírást, hogy mikre lehet számítani, nyilván minimális változások ebben még lehetnek, de nekem tulajdonképpen így az aktív munka a világbajnoksággal kapcsolatban meglepő módon 1 héttel az első meccs előtt kezdődik, tehát szerintem viszonylag rövid idő, tehát hogy nincs sok időnk, de nem is kéne nagyon több. Tehát ez a -7. nap jelenti azt, amikor én a rendszerben, a profilomra megkapom az eseményt. Mert addig az én profilom az egy üres valami, nincs hozzá rendelve világbajnokság, 1 héttel előtte jó esetben megkapom, és akkor én el tudom kezdeni így a saját magam részére a felkészülést a VB-re, de akkor még ugye a csapatregisztrációk is még folyamatban vannak, még nem biztos, hogy teljes ugye a long list minden csapatnál, tehát hogy nagyon nem tudok mit csinálni, mert fölösleges, mert úgyis neki kell futni majd még egyszer. A következő lépés sem általában az szokott lenni, hogy így a helyi szervezőbizottsággal felveszem a kapcsolatot, hogy ki a versenybírókért felelős személy az adott csarnokban, országban, régióban, és akkor vele felveszem a kapcsolatot, hogy akkor mi a terv, hogy hány embert hoz, önkéntesek, nem önkéntesek. Ez mindig egy fontos dolog nekem, meg így mindenkinek, hogy felmérni azt, hogy kikkel fogunk együtt dolgozni. Ugye Magyarországon úgy működik maga a rendszer, hogy minden versenybírónak részt kell venni egy képzésen, vizsgát kell tennie, szerződést köt a szövetséggel, és a szövetségen keresztül kapja a fizetését. Tehát nagyon egy ilyen centralizált, központosított rendszer működik, viszont ez a világon most már tudom mondani, hogy egyedülálló, tehát hogy ennyire központi rendszer nem nagyon van. Tehát amikkel találkozunk, az inkább az, hogy a csarnokhoz tartoznak az emberek, az egyesülethez tartoznak az emberek, vagy csak úgy jönnek. Na most ebből van több opció, van az, hogy valaki teljesen önkéntes, vagy fizetett szolgáltatást végez ugye nekünk most jelenleg az IHF-nek.
Tehát ezt azért mindig úgy óvatosan felmérem előtte, hogy az, hogy mennyire képzettek, mert azt azért fontos tudni, hogy én is hogy kezdjem el a képzést, mert lesz egy képzési része ennek az egész munkámnak, illetve azt, hogy ezek az emberek önkéntes alapon vannak-e ott, vagy fizetést kapnak érte. Nem azért lényeg nekem, hogy kap-e érte 10-20 eurót, mert nekem aztán tök mindegy, hanem a hangnem megválasztásában, mert teljesen máshogy kell beszélni egy önkéntessel, aki ingyen van ott, és tulajdonképpen nem sok elszámoltatási jogom van vele szemben. Ezt akartam kérdezni, hogy... Vagy egy fizetett ember, akinek tudom azt mondani, hogy ez nem a te pozíciód, megcserélek ezzel, vagy menj haza, mert egyszerűen bomlasztod az egészet, nem tudunk veled együtt dolgozni. Tehát ilyen is van sajnos. Ritka, de általában egyébként önkéntesekkel dolgozunk, vagy ilyen fele-fele, hogy a versenybírók tapasztalt, rutinos, fizetett versenybírók, akik dolgoznak mondjuk a helyi csapatnak a top mérkőzésein, a fönti statisztikusok, akik mondjuk a bedobásokat jegyzik a rendszerbe, lövéseket, asszisztokat, ilyeneket. Sokszor ők játékosok. Ez mondjuk Bled, Szlovénia példája, de velük tök jól lehetett dolgozni. Van, ahol mindenki önkéntes, van, ahol mindenki fizetett, ez attól függ, hova mész. Tehát ezt én mindig felmérem, hogy álljunk neki a kérdéskörnek, és akkor ezután érkezünk el oda, hogy kell tartanunk nekünk online, vagy valamiféle képzést a versenybíróknak per önkénteseknek, ahol megmutatjuk ugye a jegyzőkönyvvezetési rendszert, e-half standardeket, procedúrákat, hogy mi lesz, mi lehet különb, mint az ő helyi saját mérkőzéseiken, illetve a statisztikai rendszert is bemutatjuk. Általában én 2 ilyen alkalmat szoktam csinálni, egy online-t, valamikor így 4-5 nappal kezdés előtt, meg egyet, vagy a 0. vagy az első nap reggelén. Úgyhogy így néz ki így a pre-event felkészülés az én részemről, és akkor ezután a 0. nap az, ami a következő lépés, ahol elkezdem először felvenni a kapcsolatot a csapatokkal. Mert eddig nem léphetünk kapcsolatba a csapat részéről senkivel. Tehát a csapatnevezésnél nekem meg van jelölve azt, hogy ki lesz a line-upokért a felelős, ki adja nekem az összeállításokat, ki lesz jelen a direktorát meetingeken, van, hogy ez egy és ugyanaz, van, hogy leadnak 4-5 embert. Nyilván ezekkel az emberekkel ilyenkor fölvesszük a kapcsolatot, és meglepő módon az e-half-nek a hivatalos kommunikációs csatornája a WhatsApp applikáció, tehát hogy az abban történik. Ugye ez, hát figyelj, ha ez valami nemzetközi működik, szinten akkor egyébként, igen, ez Nem nemzetközi kell fejleszteni szinten tőle. nagyon Tök jól működik egyébként, igen. Nálunk is elterjedt, tehát ezt a játékvezetők is Igen. ezt használják, e-half-en, mint szervezeten belül is. Ez Magyarországon valahogy egy kicsit így visszamaradt ez a WhatsApp történet, Egyébként igen. tehát hogy Igen. sok magyarnak nincs is, tehát hogy sok kollega Igen. akkor töltött el, amikor először dolgozott Én is velem csak DB-n. külföldi ismerősökkel Igen. szoktam WhatsAppon Tehát kapcsolatot magyarokkal tartani. én se, de külföldieknél pedig csak az. Tehát, hogy de a hívások is, meg üzenetek, meg minden. Tehát, hogy ők rendes ilyen mezei telefonhívást nem nagyon szoktak intézni. Úgyhogy megalakulnak ez a 6 csoport, vagy a hány csapat ugye van a világbajnokságon, minden csapatnak egy külön dedikált csoportot csinálunk, meg én egyet szoktam a versenybírókkal, és akkor abban elindul így a közös munka. És a 0. napon történik meg az első lépés így a csapattal közösen, hogy kapnak egy longlistet tőlem, amit a rendszerből generálok le. Ez tartalmaz azokat a játékosokat, akiket ők, a csapat előzetesen beregisztrált a világbajnokságra. Ez lehet, hogy 20 plusz 2 ember, tehát hogy pont annyi, amennyi ugye kell nekik, de volt, hogy ilyen 3 oldalas longlistet csináltak, mert leadtak 130 játékos, meg 15 kapust. Vajon melyik válogatott lehetett ez? Na jó. Amúgy meglepőek ezek, tehát nem mindig az, akire számítasz. De tényleg, tehát hogy nagyon érdekes jelenségek tudnak itt azért történni, és ebből várunk utána egy rostert, amit ugye a csapat csinál, hogy kiket szeretne beaktiválni a adott világbajnokságra. Van egy minimum száma ennek, ez mindig az eseménytől függ, van egy maximum száma, általában ez is. Bocs, És- tehát az előzetesen leadott nevezési listát a 0. napon véglegesítik, akkor, amikor neked elküldik, hogy ez a roster, pont. Igen. Tehát van egy Tudjuk, hogy longlist, van és abból lesz egy cserelehetőség, roster. de hogy alapvetően Igen. nem 2 nappal előtte, meg Ez a 8 nappal nulladik előtte, a 0. napon. Nyilván A-csoporton ez tud előrébb csúszni egy picit, de -1. napon csináltuk most is. Tehát ezt nem nagyon tudott korábban, mert még a szövetség regisztrálja be a játékosokat, tölti fel az útleveleket, a player entry formokat, tehát mindenféle dokumentumot, és amíg ezek hiányoznak, nem tudunk velük mit csinálni. Tehát, hogy hiába akarnék valamit 5 nappal előtte, még lehet, hogy egy darab játékos nincs az adott csapatnak a longlistján. És ezeket is te ellenőrzöd le, hogy a rosterben szereplő neveknek minden adata, minden dokumentuma rendben van, és És ez mind utolsó nap, a 6 csapatot mondjuk jó esetben, Az 6 első valamikor direktorát 10. előtt.
De szép. Tehát, hogy ez úgy néz ki, hogy ugye ezt a tagszövetség feltölti a rendszerbe, ezt az IHF ellenőrzi első körben, és van ez a player entry form, ez egy ilyen nyilatkozat, hogy részt vesz az eseményen, nem fogad, megfelelő adatok, stb. Ezt ellenőrizni kell. Ha ez ellenőrizve van, ez azt jelenti, hogy jó az útlevele, jó a neve, jó minden adata, és ezt az IHF nekem ellenőrizte. Viszont akit mondjuk ilyen tényleg -1., 0. napon tesznek longlistre, az nálam landó, hogy nekem kell ellenőrizni. Na most ez egy-egy játékos esetében nem nagy tragédia, mert megvan egy perc alatt, de amikor egy csapat tényleg a 0. napon kezdi el az egészet, mert mondjuk egy érdekes országból érkeznek, akkor azért ez tud jó lenni, főleg amikor ilyen orosz cirilbetűkről fordítás, hogy akkor az hogy van az útlevélbe, ő hogy töltötte Gil, mindenki meg az ázsiaiaktól, tehát Igen, amikor egyszer 5 kim van a jégen, ugye dél-koreai csapatban. Meg a nevezési lapot lerajzolják, nem leírják, tehát ilyen is szokott lenni. Tehát azért ezzel el lehet szöszmötölni, és ugye azért még azt is bele kell számolni, hogy a 0. napon egy divíziós világbajnokságon én még otthon ébredek. Aha. Akárhova is megyek. Nyilván, hogyha korábban megyek 14 óra, akkor ott azért tud változni, de hogy mondjuk egy Bledet, Belgrádot, vagy valamilyen Olaszországot rövidebbet csinálok, akkor reggel otthon ébredek, ezt én hajnal 4-kor megintézem, hogy akkor meglegyenek a csoportok, benne legyen az, akit leadtak, kiküldöm a longlistát, aki gyorsan visszaküldi, mert mondjuk már megcsinálta előre, azt minél hamarabb kipörgetem, hogy az pipa legyen, és utána én egy ilyen 6-8 órás időszakra kiesek a rendszerből, mert vagy vezetek, vagy egy repülőn ülök. Tehát, és akkor megérkezik az ember mondjuk délután 4-re Bledbe, vagy Belgrádba, mert félúton vissza kell fordulnom az útlevélé, mert ugye ott belepecsételnek, volt ilyen is. Megérkezel 4-re, és ha mondjuk nem fél 10-re teszik az első direktorátat, hanem 6-ra, mert minden csapat megérkezik délutánig, akkor azért az ott szűkös. Főleg, ha még van egy versenybírói online képzésem, ami egy 1,5-2 órát azért el szokott vinni. Tehát ez a 0. első nap, ez mindig ilyen lihegős, rohanós, kapkodós kicsit, és akkor megjönnek a rosterek, azt nyilván felvezetem a rendszerbe, beaktiválom a játékosokat, és az első direktorát után publikálom ezt így a világ felé, meg az IHF honlap felé, mert ugye elérkezünk oda, hogy első direktorát, itt ugye már az officiating coachok is jelen vannak. Általában az első, meg az utolsó szokott a hosszabb lenni. Igen. Ugye az első, ott mindenki bemutatkozik, elmondja a saját programját, ugye mindig ennek nevezzük. Officiating coach elmondja, hogy a edzőkkel ugye milyen jó kis meetinget tartott, kiokosította őket, mindenki nagyon kooperatív és együttműködő, és excellent communication, meg minden. Ez tényleg így van. De mindig. Elhiszem. Neked ne hinném el? Nekem volt már, hogy azért... Mondták, hogy nem kommunikatíva? Nem, hogy nekem kellett mondani, hogy ez így nem működik, ahogy eddig csináltuk. Tehát, hogy kicsit szedjük össze magunkat, mert itt tehát nem azért kérem ekkor, mert nekem ez a dilim, hanem mert hogy annak az infónak még körbe kell érnie 5 másik emberen, és nem velem szúrnak ki, hanem mindenki mással. Igen. És akkor első direktoráton igazából ezeket mi elmondjuk, hogy ki hány játékost, kapust, mindent beregisztrált, milyen statisztikai programmal megyünk, miket fogunk jegyezni. Elmondom, hogy az asszisztokat én fogom ellenőrizni, tehát nem kell aggódni, ha valaki mégis valami nyűgje van, akkor azért szóljon nyugodtan. És akkor így csapunk bele igazából az első meccsnapba. Egyébként ami érdekes volt nekünk, a Division 3 VB, azt se felejtem sose, és hogy megérkezik, hát most nem tudom igazából, vagy a kirgiz, vagy a valamelyik nagy nevű válogatott, és hogy mindig elmondjátok, hogy melyik statisztikát nézzek, assist, gól. Tehát ezeken a Division 3-4-eken a legalapabb statisztikákat kapjuk, hiszen nincsen több emberünk. És az time on ice-t azt nézzük, nem, és teljesen ki voltak akadva, hogy nincs time on ice, és hát mondom, gyerekek. Tehát amíg csak fölfele nézünk, addig ne kérdezzetek, majd ha egyszer valamikor vissza kell nézned, akkor kérdezhetsz, hogy itt már mit néznek, de egyelőre ott vagyunk, hogy a BK-nak is nehezen látjuk, úgyhogy, úgyhogy vannak ilyen statisztikusok, akik imádnák, hogy 40 féle statisztika legyen, és akkor utána meg látod, hogy a kezére húzza a korcsát, tehát hogy vannak ilyen válogatottak. Saját rendszert hozott, hogy majd ő akkor abba vezeti, és azt használjuk mi is, hogy majd én azt vigyem föl kézzel, mondtam neki, köszi. Van mindenféle okosság. Ez nem az a rendezvény, ahol majd te megmondod, hogy lesz. Egyébként az is eszembe jutott, hogy akkor az részben akár rajtatok is múlhatott, amit Mogyi mesélt most nektek a kétvonalasba, hogy Nagy Krisztiánnak ugye a konditerem belépője is még, hogy azt valahogy úgy kellett intézni, mert hogy hivatalosan ő nem volt, ugye csak a longlistán volt ezek szerint, igen, a shortlisten meg nem, és hogy járjon be a konditerembe, vagy tehát olyan
és mondta, hogy hát a svájciaknál ugye, ahogy ezt mi is tapasztaltuk a egyéb ilyen dolgoknál, hogy ott a fafejűség miatt ott nem működött ez, hogy ez a jó, megismer a biztonsági őr, aztán menjél persze. Hát nem. Igen, tehát ugye ezek a rosterek, meg így a regisztrációk összeköttetésben szoktak lenni nagy eseményen az akkreditációkkal, ami ugye kell a belépéshez a csarnokba, a kondiba, a öltöző folyosóra, mindenhova is. És A csoporton van sérült játékos pótlására lehetőség, ez a Injury Replacement névre hallgat, divíziós világbajnokságokon sehol nincs. Tehát, hogy ezt az IHF beszabályozta, hogy még egy divízió 1/án sincs lehetőség pótolni sérült játékost. Tehát megvan az, hogy mi a maximum létszáma a keretnek, hogyha az betelt, ha kiesik valaki, kiesett, kész. A csoporton van erre lehetőség, tehát ha valaki megsérült, most is volt, azt hiszem nálam 4 ilyen sérülés. Bocsánat, ott korlát van? Igen. Ilyen van? Tehát... Nem kedvük szerint, de hogy igen. Tehát, hogy kell hozzá a medical supervisor véleménye, a chairperson. De adott esetben mondjuk, ha van 10 sérült, 10-et is cserélhetek. A csoporton, igen. De felteszem csak tényleg... akkor, hogyha az a sérülés olyan, amitől tényleg nem igen. is tud játszani. Tehát ha a medical supervisor azt mondja, hogy nem, mert az csak meghúzta, masszíroz meg. Most csak kérdezem, hogy ugye azt tudjuk hivatalosan is, hogy ugye Galló Vili azért lett jófolva a rosterből, mert hogy megadtuk neki, vagy megadta a szövetség, vagy a szövetségi kapitány azt a lehetőséget, hogy ott legyen a gyermeke születésénél. Itt a medical supervisor mit mond? Szerintem ő nem lett pótolva. Én is azt gondolom, hogy tehát, hogy ott mínusz egybe. Ja, hogy a Bartalis miatt jött vissza neki. Igen. A Bartalist én pótoltam, arra emlékszem. Mert hogy játszottál? Majdnem. Gratulálok! Pótolhatatlan is. Úgyhogy divíziós VB-ken sokszor kezdenek úgy, hogy nagyon minimális létszámú kerettel, és akkor menet közben töltögetik föl. Tehát hozzáadni bármikor tudnak, amíg el nem érik a maximumot. És mi a minimum? 17, 18? 15 plusz 2 az átlag. Aha. Változik, tehát megvan adva a kategóriákba, a divíziók szerint, hogy melyikben, hogy ezt én is mindig megnézem előtte a szabályzatot, mert annyira azért nem csak hát ugye kisebb divíziós VB-ken, hát már a Div1-en is azért általában. Ott viszont már működik ez a kétszer lepocsizol a biztonsági őrrel az ajtóba, és oda mész, ahova Na akarsz. és akkor Magyarország, Igen, a mi kis falunk, hogy ott egyébként, tehát most nyáron már mennek a regisztrációk? Ott hogy neveznek? Most a héten történt meg a szezonváltás, hogy átálltunk a 26-27-es szezonba a rendszerben. Ja, mert a júli 1-jel vált, nem? Hát most ehhez, hogy van-e dátum, azt nem tudom, de ugye itt az inline bajnokságok azért a Görhoki az erőteljesen bezavart ebbe a témába, mert hogy ugye az inline miatt tulajdonképpen Magyar Szövetség részéről nekünk, mint versenyirodának nincsen nyár, meg nincs holt szezon, mert múlt héten én még Szombathelyen voltam női inline döntőn, ma meg már indulnak a nemzetközi átigazolások, meg a mindenféle bajnokság előkészítése. Ugye közben már a versenykiírások azok kikerültek a honlapra, ezt ugye a kollégák megcsinálták, akik konkrét bajnoksággal foglalkoznak. Ugye a versenykírás azért fontos, hogy milyen feltételek alapján tud egy csapat indulni az adott bajnokságban, milyen játékosok jogosultak játszani, ilyenek, és akkor most jön majd az a lépés, amikor a csapat nevezések elindulnak, amikor az adott csapatot benevezem X bajnokságba. De ehhez ugye kell a szezon a rendszerben, létre kell hozni a bajnokságot, azoknak a szintjeit, és ezekre tudnak benevezni a csapatok. Utána ezeket még ugye nyilván ott lesz egy kis mozgás, hogy látja a többieket, hogy hát ő ide jött, akkor lehet, hogy én nem idevaló vagyok, hanem inkább oda vagy oda. És akkor ezután fog jönni majd a... És ez valamikor augusztus vége, hát nem? augusztus környéke, amikor már jönnek a rajtlisták, tehát amikor már a csapatba pakolják bele a játékosokat, hogy kikkel fognak játszani. Tehát jelenleg ott tartunk, hogy szezonváltás volt, versenykírások kész vannak, kint vannak, és most indulnak el a csapatnevezések. Meg az átigazolás közben ugye háttérben az folyamatosan. Tehát most már tudjuk azt, hogy mondjuk a saját bajnokság U12, hogy hány mérkőzést fogunk játszani, ilyenek, vagy azt még nem tudjuk. Az majd a lebonyolítás lesz. A lebonyolítás, most azt tudjuk, hogy fogunk játszani. Tehát most az van kint, hogy fogunk játszani. Igen. Hogy, meg kik játszhatnak. Meg kik játszhatnak. Én ehhez építem ugye a csapatot, ehhez szeregetem össze a kölykeimet, és akkor utána dől el az majd, hogy nevezünk, meg vagy hány csapat nevezett egyáltalán, akkor logikus. Fognak játszani. Logikus. Nyilván akkor van az még, hogy egy Nyíregyháza egy Győrrel nem akar játszani egy U12-es fordulót, mert nem kényelmes nekik annyira. Akkor azért még ott szokott lenni ugye kis
módosítás, ami lehet, hogy szétbombázza az egész lebonyolítás, mert ugye egy csapat kiesik, akkor kuka az egész, akkor kezdjük előről. De ez meg már inkább ilyen augusztus környéke. Nem tudom, ebbe annyira én sem veszek részt, mert hogy én így magyar... De ez halálos egyébként, mikor látod, ott a szövőben volt, és látod az extreket csinálják Gabiék meg ott benne az irodában, atya úristen. Tehát, hogy hány excel, hány fajta variáció, az ünnepnapok, az iskolai szünet, nem tudom micsoda, a felvételi időpont, a mindent nézzél. És akkor, de hát csak egy napot változtatok, és tolódik az egész táblatod, és mindig kikon mentem az irodában, mondom, oké, jó munkát. Tehát, hogy ez úristen. Tehát ez szerintem ez borzasztó. Engem szurkolóként az érdekel, hogy majdnem csúnyán fogalmaztam. Mi a faszért nincs az Erste Liga meccs beosztása? Ennél csúnyában akartam fogalmazni. Tehát, hogy kit kell megkeresnünk a szövetségben ahhoz, hogy adott esetben idestova július, nem tudom, 7-e van, még mindig nem tudjuk, hány csapat indul az Erste Ligában, mi a versenykiírás, de az mondjuk már megjelent, de hogy mikor lesz az első forduló, kik játszanak, mikor lesz mondjuk Mac DVTK rangadó, bocs, naív kérdés, mi a szom tart ennyi ideig? Hogy majd augusztus 28-án megtudjuk, hogy mikor lesz a DVTK Csíkszereda összecsapás. Hát ugye itt, ami itt a háttérben tudja ezt befolyásolni, az még a nemzetközi játékigazolások is. Tehát amíg ugye a csapatoknak nem tud rendelkezésére állni a játékos, mert mondjuk át akarja igazolni, addig nem tud csapatot építeni, nem tud csapatot nevezni, nem tud bele rajtlistát csinálni. Tehát az Erste Liga azért máshogy működik, mint az utánpótlás bajnokságok, abban azért annyira sem vagyok otthon, mint így az utánpótlás részében, tehát ez biztos, hogy korábban van, de hogy mivel ott megvan a versenykírás, ott most zajlik szerintem a csapatnevezési időszak, amikor ugye a csapatok kerülnek be a bajnokságba, és utána abba kerülnek majd be a játékosok ugye a rajtlistára. Igen, de ugye itt a nemzetközi átigazolás, ami tudja ezt mozgatni, mert ha nincs még nemzetközi átigazolás, vagy nem zajlott le, addig hiába akarunk mi meccsnapot hirdetni, meg akármit, addig még nincs csapatszám. Igen, de a tapasztalat meg Attila rákötve, hogy az Erste kész. Tehát, hogy vagy az SHL... Bocsánat, az már kim van egyébként? Hát, már nagyjából biztosan. látjuk, igen, az SHL nagyjából hát kész, a rajtokat tudjuk. Tehát azt tudom, hogy első pár forduló már időpontra megvan. Igen. Azt tudjuk, hogy január 2-án hol és milyen Winter Classicot rendeznek. Tehát ez annyira szánalmas. Ettől még inkább nem profinak tűnik ez az egész, és most én itt be is fejezem a siránkozást, csak szeretném megtudni, hogy mit kell nekünk itt Magyarországon tenni ahhoz, hogy az Erste Ligát, amikor április 20-án vége van az Erste Liga döntőjének, akkor tudjam 99,5%-ra, hogy hány csapattal indul a következő szezon, és mit kell tenni ahhoz, hogy mondjuk júliusban kin legyen a szeptember-októberben a meccsnapok. Profi bajnokság szerintem röviden ez rá a válasz. Erre egy profi bajnokság kell, akkor biztos, hogy minden működik. Na de ez a bajnokság profi. Tehát, hogy pénz van. Nem tudom meddig, de még van. Tehát, hogy nem értem. És ez soha nem ezt értem. azért nem is úgy kell elképzelni, hogy a csapatok napi szinten kopogtatnak nálunk, hogy mikor lesz már bármi, mert hogy még ők magukra tudják, hogy mit szeretnének. hogy indulnak-e. Tehát, hogy amíg nem tudjuk... Tehát itt van ez az igazolási kérdés, nem úgy, a Dunajvárosban sikerül-e egyébként igen, 3 gombóc fagyér összeszedni az annyi... elmaton, akiket le tudsz terelni valami. Nehéz ugye bármit elkezdeni csinálni, hogy nem... Ja, igen, hány fagyinál. csapatunk van, tehát, Igen. hogy... Értem, én annak idején, ugye Szőke Álmos mondta nálunk a kétvonalas lesben, hogy messziről indulunk. De még mindig nem haladtunk sehova. Tehát, hogy ez már vagy 3 éve, vagy 4 éve volt ez a beszélgetés, és mindig ugyanott tartunk. Igen, bocsánat, hogy ezen köszörüljük persze a nyelvünket, hiszen nyilván Hát igen, bár ez a lenne miénk. annyi pénz Dunajvárosban, hogy ne kelljen abszolút. rossz májúan élcelődni a 3 gombóc fagyén meg az M6-ossal leterelt játékosokról. Meg makas dolgok. Csak hát igen, ez meg mondjuk valahol tényleg adja magát, hogyha most nem tudod, hogy 9 vagy 10 csapat lesz ebben a bajnokságban, vagy ebben a kiírás, akkor úgy Értem, de ehhez meg van elméletileg egy licensz, amit meg április végéig be kellett volna adni mindenkinek, a következő évi szándéknyilatkozatot, és adj Uram Isten, beadja mondjuk 10 csapat a nevezését, és én, mint versenyiroda, szeptember 1-től elindítom a bajnokságot ezzel a 10 csapattal.
esetleg majd lesz olyan, aki ilyen-olyan okokra hivatkozva mégse indul, akkor ott lesz adott esetben szabadnap, vagy újraírom a sorsolást, érthető, mit tudom, igen. de tehát legalább tegyünk már úgy, mint akik profik, és játsszuk el, hogy tudom, hogy mi lesz szeptember 12-én. Hát persze, csak hát ehhez... Tudom, hogy ez rajtad múlik, csak te vagy a Felteszem, legközelebb jelen. Igen, te ülsz itt. Más lenne a helyzet, hogyha egyébként ott lenne még 3-4-5 olyan kopogtató, mondjuk az Erste-liga ajtaján csapat, ami a többit is rákényszerítené, hogy figyelj, döntsd el, mert ha nem, akkor jön helyetted a Hogy másik. ők ütnék az asztalt, hogy írjátok már ki. Mert Igen. a szurkolóink ütik az ajtót, hogy Igen, mikor de hogy egy kicsit inkább az van majdnem, mint hogy a szövetség, tehát hogy a csapatok tesznek szívességet a szövetségnek, hogy jó, összeszedünk annyi pénzt, elindulunk, lesz Egyelőre bajnokságotok. úgy tűnik, igen. Egyelőre úgy tűnik. Na mindegy, azt akartam viszont még kérdezni, hát ha azt tudod, Erste Ligánál miért nincs kiírva a Shatson gól a kapura Ó, lövések igen, ezt mindig száma? tőlem kérdezed. Az A eredményező nagy a meccs közben. eredményezőn. Csíkszeredában jártál már? Egyébként jártam, de az mondjuk egy régebbi, tehát jó 15 éve szerintem utoljára, már mint hogy meccsen egyébként. Tehát, hogy ott Ott kint van? kijelző... Ja, nincs is, mert nincs hova, vagy? De hova írjam ki? De hát akkor az a monitor, amit ott rakunk, az a nagy, az nem alkalmas arra a program, hogy írjuk a Shatton gólt. Ne, várjál, csak Csíkszeredai eredményező tábla, ugye az Az egy- ott Tudom, de hogyha akkor én vagyok a szemétláda most. Tehát tényleg az az etalon a 68-as kijelző Szeredán? Nem az az etalon, de mondjuk... Vagy 68-ban már gondoltak Szeredán, a Vákállásból, van, ez egy hoki. Igen. Értem. Mi meg még mindig nem. Tehát magyarul az van, Hát ezt hogy én sem tudtam mindig ha van megválaszolni a egy adásra. csarnokunk, ahol ugye ezt technikailag nem lehet megcsinálni, akkor nem tudod előírni kötelezőnek, innen meg Hát ugye aztán- itt, amiből az egész ered, az az időmérő szoftver, amit használunk. Ugye tehát a magyarországi pályákon ez központosítva lett, hogy lett telepítve, nem tudom, 2018-9 környékén minden Erste pályára központi hangosítási rendszer, ugyanaz a LED-fal, ugyanazokkal a méretekkel, plusz-minusz egy-két pálya, meg ugyanazokkal az időmérő szoftverekkel. Na most ez 2019-ben történt, azóta ebbe olyan nagy beavatkozás nem volt. De lehetne, De nem? lehetne. Sem a rendszer működésébe, sem a szoftverben magába, tehát sem karbantartásra. Tehát sem 2019-ben fejlesztésre. most akkor lefordítom magyarra. 2019-ben sikerült a Magyar Jégkorong Szövetségnek egy olyan szoftverre szert tennie, ami nem tudta a Shatton gólt. Akkor még ez nem is nagyon Szerintem nem volt ez. elvárás. Szerintem, sőt, elmondom neked, szerintem 2019-ben nem is volt statisztika Shatton gól. Statisztika. Szerintem 19-ben. Magyarországon nem. De Magyarországon szerintem mi lenne, ha 19-ben. egy picit néha előre gondolkodnánk? Tehát körülnéztünk volna mondjuk nem az NHL-ben, de te fújtál a KHL-ben 19-ben, még ott voltál, nem? Akkor már nem. Akkor már nem. De akkor ott volt Shatton gól? Hát volt. Na mindegy, de hogy akkor magyarán az van, hogy Igen. az a szoftver az ezt nem kezeli. Az az ember, aki ezt a Aztán kész. szoftvert fejlesztette? Igen, csak Még ugye van ezt idő, megint olyan júliusban. frissítetni kéne, hogy a Kedves- szoftvereket. Mindenki Kedves nézi, bárki. hallgatja. Aki ezt a szoftvert fejlesztette, jelentkezzen a kisles 2020@gmail.com-on, összedobjuk a lóvét, fejlesszük már ki azt a Shatton nyomorult Shatton gólt. gólt. Köszönöm. Egyébként van olyan rendszerünk, ami tudja ezt használni, mondjuk Fehérváron. Mert hogy Annyi pénzt nem tudunk összedobni, hogy azt a programot megvegyük, de talán ezt a fejlesztést... mert bele hogy az tudjuk. már viszont van, hogy ugye a harmad végén viszont bemondjátok, vagy hát bemondják Igen. a versenybírók. Tehát az ott már mindig elhangzik. Hát, hogy hogy Ez ez neked táblát egy tart fontos info, amúgy? Tehát, hogy Nekem ezt abszolút. Igen, szeretném igen. hallgatni. Igen. azért, Ha nem hallgatni szeretnél látni. de még hallgatni is jobb, tehát az már Ne egy cserélni tök mondják jó, be. hogy hanem hogy a harmad végén legalább bemondják. Ez minden lövés után bemondjuk. Igen, Ez egy lövés volt. 12-10. De nem, egyébként tényleg, tehát, hogy beszéltünk itt fogadásokról, mit tudom én személy szerint azért én szeretem a statisztikákat, szeretek gyártani is különböző speciálisabb statisztikákat. Nekem a mérkőzés képéhez hozzátartozik az, hogy amit én látok és itt realizálok, igazolja. abban mi az, ami visszaköszön a lövések. Mert ugye nagyon sokszor van, hogy nem, mert Igen. durogtatnak, de nem találnak kaput. És akkor megdöbbentő, hogy 10-2 volt a kapura Hát lövés. meg egyébként nálunk van már, játék. tehát azért mondom, a 50-50. harmadszínletben már van time on ice, meg minden van. Tehát ilyen óra, amikor áll az idő, tehát bedobásra lehet ki lehetne, hogy piff, ez a 3 játékosan most eddig legtöbbi time on ice.
Igen, azok ugye, is tök igen, tehát ez nem is szoftver, you már méritek. ilyen technikai személyzet kéne erre, mert hogy ugye, Tehát a lássuk bűvös azt, hogy a lett falnak 13. az üzemeltetése az nem egy versenybírói feladat. Tehát jelenleg ugye a reklámokat, minden ilyesmit, ami ugye harmadszünetben, meccs után megjelenik, azt a versenybíró teszi ki a lett falra, de hogy ez, tehát én, mint egy mezei versenybíró, nem kell, hogy értsek a képkeverőhöz, Hiszen a a reklámlejátszáshoz, a csarnokhoz tartozik. hangtechnikához, akármihez. De jelenleg erre nincs külön dedikált emberünk, nem feltétlenül mint szövetség, inkább mint egyesületek, mint csarnokok, hogy valaki üljön fönt a 3. emeleten, ahol van ennek az egésznek a vezérlője, és onnan nyomkodja. Vasas Jégcentrum. Tehát ott egy emberemet ki kellett lőnöm a zsűri fülkéből azért, mert a 3. van a képkeverő és gomb, amit megnyom. aha. Tehát, hogyha lenne erre személyzet, aki live statisztikai, nem tudom, kreatívokat csinál, akkor ezt játékmegszakításnál, Igen, tök jól lehetne, mert a LED fal meg elbírná. Tehát ez nem feltétlen a szoftver, mert lehet ezt a Ja, szoftver. aha, ez egy extra ember. Lehet a szoftverből is. Hát akkor ez üzemeltetni, vége, ez nem lesz. De, tehát nem kell, hogy Egyébként önkéntesben meg álmodozós kategóriában. önkéntesben meg simán lehetne szerintem, mert hogy ahogy azért minden csapat körül akkor meg nem vannak tudod számon önkéntesek. kérni. Hát jó, de ez csak Kirakja a tájékoztató home videót. statisztika. tegyek Tehát az, ki, hogy legalább kinek volt valami. tényleg a legtöbb jégideje, meg bármi ilyen, ami van, az tájékoztató. A kapuralövések száma az egyébként azért is fontos. Hát egy csomószor a mondjuk klasszikusan ugye a Svájc-Magyarország meccsen Zürichbe, amikor tényleg azt nézted, hogy na tudjuk-e még 20 alatt tartani őket kapuralövésben mondjuk az első harmadban, vagy tehát, hogy ott az tényleg érdekes volt nézni. Egy extra információ, és ugye pont erről beszélünk a foci VB kapcsán, meg minden kapcsán, hogy ma már csak úgy, főleg, hogyha monitor képernyő előtt ülve nézel egy sporteseményt, bombáznak mindenféle információval, ez ugyanúgy a lelátón is jó, hogy Tour de átjön. France, ma, amit néz, úristen, És, mi adat és van. egyébként a tizede nem marad meg a fejedben, de hogyha esetleg kimész a szünetben a büfébe, és közben beszélgetsz valaki, láttad, a Biginek már 10 perc jégideje van. Az biztos kamu. Érted? Látod, És akkor 180-as pulzussal dolgozik, a másik meg Igen. 80-nal. Tehát ilyen Ja, információ. igen, abszolút. ilyen szempontból statisztikailag, ami Zürichben volt most az A-csoporton, ez új volt így az A-csoportok történelmében is, mert ugye az IHF az A-csoportokon együtt dolgozik ez a Weisshockey nevezetű céggel, ez egy finn cég, akik eddig biztosították a csippelt korongot, meg a játékos csippeket az IHF számára. A csippelt korong mit tud? Van ugye maga a korong, legyártják Csehországban, Szlovákiában, elküldik Finnországba a Weisshockeyhoz, Weisshockey fúr az oldalába egy lukat, olvasztott gumival belenyom egy csippet, leszélezi, megköt, küldi az IHF-nek. Ez a chip ugye korongnak a sebességét mérte eddig, hogy milyen sebességgel ment a korong, hol ment be a kapuba, mert ezt egy divíziós VB-n ugye kézzel jelöljük, hogy a kapu melyik részén ment be. Korongbirtoklást is mértünk ugye ebből, és azt hiszem ennyi volt régebben. A játékosokra is tettünk ugye chippet, általában a válvédőbe, mert az itt a kulcscsont környékénél a legvédettebb hely. A játékosnál ugye ezáltal tud korongbirtoklási idő generálódni. Timonized ez generálta plusz-minuszt ugye a góloknál, ki volt fönt góltlövő, góltkapó csapatból, és ez idén fejlődött tovább olyan szintre, hogy AI-jal összekötötték, ez volt a harmadik esemény egyébként ennek az új rendszernek, hogy ez a rendszer írta az összes lövést, bedobást és mindenféle statisztikai adatot, amit eddig a versenybírók csináltak. Tulajdonképpen a versenybíró statisztikát már nem írt most Zürichben, hanem csak tényleg így a abszolút operatív részét csinálták. Úgyhogy az összes kapuralövés, összes elvétett lövést, ugye missed shot, Igen. azt is a rendszer csinálta, a blokkolt lövéseket is, ugye látja, hogy nálam van a korong, én a kapu irányába juttatom a korongot nagy sebességgel, majd az megáll nálad, azt tudja a rendszer, hogy ezt te blokkoltad le. És az nekem ugye nem lövés, vagy hát lövés, de ugye nem kapura lövés. Igen. Neked ez egy blokkolás, és millióféle statisztika tud ebből generálódni. Öltözőbe átrakom a haverra a chipre, mert... Ja, emellett ugye megint csak ugye a korongnak a sebessége, akkor a játékosoknak ilyen leggyakrabban használt útvonal, Igen. vagy volt tudod, Igen. Ez a hőtérkép szerint. Igen. Ez a hot zone, A momentum. grafika. Nagyon az is komoly valami egyébként. jó volt. Nagyon rengeteg komoly. statisztika volt. Egy ilyen chipelt korong, ez nagyon drága? Hát az ilyen 100 eurós
nagyságrend darabja. Szerintem is a koronga drága az, ami érzékel ezt a rendszer, mert csipet korongot még lehet, hogy tudunk venni, csak Igen, mert hozzá ezen a gondolkodtam, hogy rendszer, mennyi esély van arra, hogy egy ilyet lássunk az Erztében is mondjuk Semmi. 5 éven belül. De Az a hogy- baj ezekkel, amúgy az Ice League az most tervez a Vice Hockey-val együttműködni, ugye csippelt korong, meg játékos chip, meg ugye automatizált statisztika tekintetében, viszont amit én mondtam ez ügyben nekik, hogy tehát ezt nem úgy kell elképzelni, hogy megkapjuk a korongot, meg a csippeket, azt odaadom a játékosnak, fölteszi, bedobom a korongot, azt kalapkabát, hanem azért ez ennél összetettebb rendszer. Tehát egy IHF eseményen ugye ez tart 3 hétig, tehát viszonylag rövid időintervallum egy szezonnyi bajnoksághoz képest. Ugye ezek a korongok, Isten tudja, hogy meddig bírják benne a csippek. Tehát amíg újak a csippek, mi ezt minden meccs nap elején egyébként, meccsenként 30 korongot ellenőrzünk. Tehát általában egy 90-esével vittem ki a korongokat, 10-esével be kell vele szépen sétálni a jégre, hogy érzékeli-e őket a chip, vagy a szenzor. Aha. Ha megvan, jön a következő 10, és akkor így megyünk szépen tovább, és onnantól kezdve, hogy elkezdjük újra hasznosítani a korongokat, így a 5.-6. nap környékénél, előkerül az egy-egy korong a 10-es pakból, ami nem működik. Tehát, hogy 10 koronggal sétálgatok, csak 9-et látok az iPad-emen, akkor meg kell keresni, melyik az egy, ami nem működik. Na most, hogy élettartamban meddig bírják ezek a korongok, ugye ezt azért nem tudjuk, mert hogy milyen 3 hétnél tovább nem használjuk őket, mert nem. Meg ugye a játékos csippek is olyanok, hogy azt is folyamatosan ellenőrzi a Vice Hockey cég a bemelegítés alatt, hogy kiket látnak a jégen. Ha éppen valakit nem láttak, de tudták, hogy jégen van, szóltak nekünk, hogy nem látom a Finn 22-est, nézzük meg, mi van vele. Akkor írunk a csapatnak, vagy kimegyünk, megkérdezzük, hogy mi van. Ja, igen, a bemelegítő válvédő van rajta, nem azon van a chip, vagy levettem, meg kimostuk, vagy leszakadt, Figyelj, vagy ne leesett. folytasd, értem. Ja. Értem, miért nem lesz az Erztében belátható időn belül. Még az Erztében Ez azért ennél Jövőre ne fidd az iPad-et, még a függőre. De ezt egyébként tényleg értem. Tehát ez most egy olyan magyarázat, amire tényleg azt tudom mondani, hogy oké, ez tényleg annyi macerával, meg annyi De minden mellett egy szervezéssel nagyon jó jár. rendszer. Tehát, hogy tényleg nagyon jó adatokat tud szolgáltatni, pontosabb, mint az emberi szem. Tehát ezt most pontosan láttuk, mert ült fönt olyan statisztikus, aki papíron vezette, harmad végén ugye összenéztük a rendszerrel. Eleinte voltak olyanok, hogy az embernek volt igaza, mert a rendszer egy nagyon közeli blokkolt lövést nem tudott érzékelni, saját kapumtól átemelem a korongot, és pont kapura megy, nem érzékelte. De ezeket mind látja a Vice Hockey Finnországban, hogy én miket módosítok, mint admin, és ehhez tudja állítani az ő szoftverét. Aha, És menet közben éreztük mi is a javulást, meg az érzékenységét ugye a rendszernek, és a végére ott tartottunk, hogy igazából majdnem 100%-ban a rendszernek volt igaza. Jó az, hogy valaki nézi, mert azért kell, Persze. de onnantól kezdve, hogy ez beáll, és még egyszer mondom, ez a 3. eseménye volt ennek a rendszernek. Volt egy női csoporton, a milánói teszteseményen, az U18 vagy 20 egyben, vagy mi volt ott, meg most az A csoporton. Tehát azért még ez nagyon az elején van, de hogy most sokat fejlődött. Az jutott még eszembe az előbb, hogy mondod, hogy kézzel írjátok az alsóbb VB-kkel, hogy hova, tehát hogy a kapu melyik részén megy be a korong, azt értem, hogy a csapatoknak ez miért fontos, meg az edzőknek, de hogy az a ti dolgotok. Tehát ez egy versenybír. Ki más tudná ugye írni? Hát tehát, csak ne, erre mondhatod azt, hogy figyelj, mi közöm hozzá, hogyha a kedves Arany Máté, nem tudom, Igen, kell neked érdekel, az ott a adat, akkor kapusedző fizes. írja be. Tehát igen. Hát igen, csak nekem ezt mindegy. a csapat, ha azt mondanám, hogy ezt a csapat írja, és mondjuk adja le nekünk, de ilyen De nektek nem semmilyen kell. adattal Hát nektek tök Nektek minden, nem kell, neked Hát volt az egy ez egy IHF hivatalos adat, tehát ez az IHF olvasatában ez egy mérkőzés statisztikai adat. Ugyanúgy, mint egy plusz-minusz. Hány jobb felső sarkas? Igen, és amúgy nagyon érdekes Durva. statisztikák. És abból jönnek hol van a ebből ki. gól, meg ilyenek. És én is, amikor így egy-egy csapatra kicsit jobban ráálltam, vagy egymás után 3 meccsükön dolgoztam most az A csoporton, és láttam, hogy az 1-es számú kapusnak a jobb felső sarok a gyengéje, a 30-asnak mondjuk a bal 20 centi. Mert 10 gólból ott kaptak 7-et. És ez amúgy a csapat számára, mind ugye a kapussának az edzés persze, tekintetében, hát azt érsz. meg az ellenfélnek ugye a Persze, felkészülés. de hogy ez az ő dolguk Ez lenne IHF szerintem. szempontjából mit ad Igen, hozzá itt ez a semmi. kérdés? Neked, mint néző, ez nem érdekes? De abszolút, de nagyon. abszolút. De Hát akkor gondolom, hogy azt lehet. Valószínűleg az Amerikai Egyesült Államok nem fogja ezt nyilvánosságra hozni, de az IHF megadott esetben igen, tehát hogy ilyen szempontból... szerintem- Magyarul ez egy szolgáltatás az IHF-től a csapatok felé van. De mondjuk a Vice Hockey alapból ugye Finn ligában kezdett el dolgozni, ez a féle statisztika ott nem üzemel. Tehát, hogy ők ezt nem kérik. Nem tudom, van-e másik ilyen ország, ahol ezt jegyzik, vagy már van-e olyan ország, ahol ezt jegyzik, vagy csak az IHF-nek a becsípődése ez, hogy hol ment be a korong. Ja. Érdekes így nézegetni. Nyilván nem a legfontosabb statisztika. Persze.
Nem, Na hát most nyilván ezt szurkolóként emberi még szemmel- érdekesebb is, mint egy ellenfélként csomó más nagyon. adag. Igen, Vagy de adat. most Ellenfélként nagyon nyilván érdekes. ezt Én emberi fölmegyek, szemmel nézd, ide lőj. nézegetni, azért egy divíziós VB-n szokott az látszani, hogy hát a Bárhova. bal felső az jobb alsó volt amúgy. Igen. Főleg, ha nincs letfal, mert azért letfalon visszanézik, úgy 95%-ban jó helyre teszik. De hogyha nincs videója annak az embernek, aki ezt csinálja, azért ez nehéz. Az lelátóról nézni, egyszer látod, betakarják, Hányszor valahol van az, hogy bement, hol ment be. nem is volt gól, de én annak láttam. Tehát, hogy Igen. Már ha hogy én, Ginád is. mert én már behúztam volna kétszer is. Persze. Főleg a haver, a srác, ho-ho, nem lövés. Figyeljetek, reggelig lehetne ezt folytatni, biztos. majd mindjárt folytatjuk is kint, de hogy a szép lassan így másfél óra után szerintem érdemes lesz Barnit elengedni, de hogy azért az még így a végére nekem például felmerült. Ha valaki most ehhez kedvet kapott, hiszen ehhez még csak nagyon korcsolyázni sem kell, tehát vannak olyan részei, amit ahogy mondod, amit azért nehéz lenne úgy csinálni, hogy valaki soha nem volt se játékos, se játékvezető, de mondjuk azt mondja, hogy én nekem nagyon szép hangom van, szépen be tudom mondani azt, hogy ki volt a gólszerző, és még a zenét is szívesen indítanám, akkor lehet az MIS-nél jelentkezni ilyen? MIS-nél természetesen lehet jelentkezni, ugye, mint mondtam, a képzési rendszer nálunk viszonylag centralizált, tehát hogy a szövetségképezés velünk szerződik a versenybíró, és pont most vagyunk ugye a versenybírói képzési időszak elején, vagy előtt tulajdonképpen. Pont most a napokban fog egyébként kimenni az új jelentkezők számára meghirdetett alapképzésről az infócsomag a szövetség honlapjára, jelentkezési linkkel, mindennel. Lesznek online felkészítő alkalmak fakultatív módon, otthoni felkészülésre biztosítunk anyagot, és ezután érkezik el a jelentkező egy személyes képzésre, utána egy vizsgával kell szembenézni, és ezután adjuk át a területi vezetőknek, akik ugye az adott csarnokokban felelősek az ottani versenybíróság működéséért, beosztásáért, és innentől kezdve az út az csak fölfelé tud vezetni, ugye minél magasabb szint, válogatott, amit ugye már MIS szinten, a versenyiroda delegálja oda a versenybírókat, és nyilván egy világbajnokságon tud valaki felfedeződni az IHF által, és akár bekerülni, vagy mint jegyzőkönyvvezető pozícióba, mert A csoportra az IHF visz magával a saját jegyzőkönyvvezetőt, aki egyébként nem result manager, hanem valahol találták, vagy akár result managert is, ugye így szokott az IHF behúzni így a rendszerébe egy új kollégát. És most én így mindjárt 50 vagyok. Én is belekezdhetnék? Bele. Nyilván tapasztalat az nagyon fontos hozzá, meg Szeretem, Az megvan. Na és te hol látod magad 20 év múlva, vagy 25 év múlva ebben a rendszerben? Vagy egyáltalán nem is gondolkozol Egy ezen? podcastben ugyanott, ahol csak nem ezen a széken, nem ezen lehet, hogy mondjuk. egy-két dolgot te még csinálsz ezen a podcasten kívül is. Nyilván az IHF-es célokat azért nehéz megfogalmazni, mert tehát az IHF az egy olyan közeg, ahol így sűrűn változnak a tényezők, maradjunk ennyibe. Már csak ugye most ott is elnökség váltás lesz, ezt már ki lehet mondani így a választások előtt is. Tehát még így a result manageri munkakör megmaradása is mondhatjuk, hogy kérdéses, nem valószínű, hogy bárki hozzá fog nyúlni, de azért itt ugye idővel, a technika még tovább fejlődésével ez a pozíció lehet, hogy átalakulhat, kicsit más kategóriába, viszont például más sportágak meg csodálják azt, hogy a jégkorong az úgy működik nemzetközi szinten, hogy egy valakit küldenek oda, tehát egy embernek van utazási, szállási, étkezési, mindenféle költsége, napi díja, míg mondjuk sok más sportág az ott dolgozó versenybírókat delegálja az IHF. Lehet, hogy tud kicsit magasabb lenni így az operatív munkának a szintje, viszont a költségek meg sokkal nagyobbak. Mi ugye a másik irányból közelítjük meg, hogy a helyiekre küldünk rá egy erős személyt, aki tudja őket koordinálni, kontrollálni, felügyelni, segíteni. Tehát ez még a jövő zenéje, hogy így a technika is mennyire szól ebbe bele, mert mint látjuk most ezzel a Weissok is rendszerrel a statisztikai résznek a nagy, vagy túlnyomó részét is átveszi, ugye így az AI meg az automatizmus. Ezáltal ugye kevesebb a versenybíró. Nyilván versenybíró, én azt gondolom, mindig is fog kelleni, tehát azért az, hogy automata ajtó nyíljon a büntetőpadon, én nem látom így magam Én előtt sem a gondolnám ezt a... elkövetkezendő 10 évben, vagy 20-ban. Hát az majd akkor, amikor már a néző is csak robot lesz. Igen. meg a játékos is. Tehát itt azért a technika az nagyon be tudja ezt folyásolni, de nyilván minél följebb, minél magasabb események. Bár azt gondolom, hogy bekezdtem egy ifjúsági olimpiával,
azóta Hát igen, ugye... ennél följebb neked mi Azt van? akartam Egy kérdezni, olimpia, hova följebb? Ja. Még egy olimpia. Nyilván Aha. minél több, igen, olimpia az, ami még hiányzik, mert az idején igaz, megjelent a nevem, de csak tartalékként, standby voltam otthonról. Hát így 24 olyan évesen. kellemetlen volt egyébként. Tök cikk. Tök cikk. De ifjúsági olimpia az megvolt, most paralimpián voltam idén, az egyébként egy nagyon érdekes és nagyon pozitív élmény volt, mind így mentalitás szempontjából, meg tehát én sose láttam ilyet, meg nagyon sokan vannak ezzel így Magyarországon, mert itthon azért nem annyira elterjedt ez. Hát nagyjából a meccsek szünetében látjuk a Liga TV-n Igen. a Zolinak. jelentkezés Kovács Igen. Zoltán, igen, kukac.mjs.hu Igen. e-mail Meg ugye most címmel. már az A-csoport is, meg volt női A-csoport is, tehát így események szempontjából azt gondolom, hogy az olimpián kívül tényleg mindegyik megvolt, de ezek meg nem olyan célok, hogy egyszer legyen meg egy A-csoport, és olimpia, és pipa, és akkor mossuk kezeinket, hanem inkább itt az, hogy tényleg kapjak magam mellé új result menedzsereket, ez idén szintén megtörtént decemberben, hogy kaptam magam mellé egy 0 kilométeres rukit, hogy akkor őt én képezzem ki, én mutassam meg neki így elejétől a végig, hogy akkor hogy működik. Tehát inkább ez az e-health és a result management kapcsolatába jobban belevonódni, akár e-health részről, de hát ez meg még a jövő zenéje, úgyhogy ezt meglátjuk, hogy tovább. Én meg hadd zárjam le azzal, hogy egyébként megköszönve, mert és nagyon ritka alkalom az, hogy meg lehet köszönni a zsűrinek a munkáját, amit Magyarországon végezek, és egyébként dicsérve titeket is, és nagyon sok kollégádat egyébként, és most nem akarom elkezdeni sorolni a neveket a szövetségben, akik ezzel dolgoznak, nagyon komoly, meg nagyon profi a magyar zsűri és a képzés is. Úgyhogy meg szerintem rengeteget hozzátesz olyan láthatatlanul a mérkőzésekhez, amit mi most kifejtett a Barni, hogy mennyire szükség van rájuk, és mennyire fontos szerepet töltenek be, úgyhogy tényleg tök jó, megköszönjük szépen. De ez nekem nem volt alkalmam még így elmondani, úgyhogy kösz minden zsűrinek. Hát mi is köszönjük. Mi is, nézőként. bizony. Meg azt is, hogy itt voltál velünk, és beavattál egy csomó olyan dologba, és még szerintem tényleg órákat lehetne beszélni arról, hogy mi minden még a feladatod, amire basszus, erre nem is gondoltunk. De hát szerintem innentől minden VB vagy nagyobb esemény után nagyon szívesen látunk, hogy meséld az aktuális sztorikat majd, amik ott vannak. Nagyon szívesen. Úgyhogy köszönjük szépen, kedves Én is nézők, köszönöm a hallgatók. lehetőséget. Nektek is. Köszönjük. További kellemes időtöltést kívánunk mindenkinek, sziasztok! Iratkozz fel. Hey, boys, let's go see everything. Work hard, have fun. Let's go.